Na igen, újra itt vagyunk. Sziasztok, Gábor vagyok. A Mikulás sapkámat már leraktam, mert rárohadt a fejemre. Szabi itt visszaszámolt. És működik a stream is, meg a mikrofonom is. Nagyon jó. Meglátszódik a játék is. Szóval ez a játék, amiről beszéltem, a Back to the Future The Game. Át is írom. Egy fél pillanat türelmet kérek, mert a streamnek a címét át kéne írnom, csak azt elfelejtettem, én botor, vagy kis butus. Na, fél pillanat. Minanyalat. Bocsánat, Szabi, itt kiskorúak is vannak, úgyhogy nem mondtam semmit. Ja, de ott a title, az hülye vagyok, amit keresek. És akkor back to the future. Back to the future. Jó lesz, ennyi elég lesz. Oké. Update-elődött. Nagyon jó, visszamegyünk a chatbe. Hát igen, most a chatet nem tudom a monitoron olvasni sajnos, mert az olyan játékok nem működik, ahol ilyen border lesz, meg mit tudom, milyen window van. Szóval, de működik. Amúgy. Hát sőt, át is rakom akkor ide, hogy így, ide így a izé mellé, így. Nagyon jó. És akkor itt szépen látom is, hogy mi történik. No, szóval ez a Back to the Future játék. Hát nem mondok semmit igazából. Itt a beállításokon azért megnézzük, hogy minden jó van-e beállítva. Segítség szintje közepes. Meglátjuk, hogy nem kell használni feltétlenül a segítségeket. Tehát ebben az a jó, hogy majd meglátjátok. Feliratozás lesz, mert akkor ugye angolul beszélnek, esetleg aki nem szeretne angolul fordítani, vagy halk, vagy bármi, vagy nem tud angolul, bár ilyen szerintem nincsen. Annak magyarul lesz ráadásul a felirat, amint látjátok, a játék is magyarítva lett. Felbukkanó szöveg, az nem tudom micsoda. Célok, ablak. Hát legyen célok, ablak. Zene az van, beszéd van. Nagyon magas minőségünk van, hát ez jellemző, a csatornára is ugye jellemző természetesen. Így, ni. És akkor hát kezdjük is el. Játék betöltése, most azt hiszem pusolni fogok, mert nem játék betöltése, hanem új játék. De természetesen. Mutassa a célokat, mutassad, na. Jó, most csönd van. Le is némítom magam. Sőt, el is tüntetem magam. All right, I'm ready. Good evening. I'm Dr. Emmett Brown. I'm standing on the parking lot at Twin Pines Mall. It's Saturday morning, October 26th, 1985, 1:18 a.m. And this is temporal experiment number 1. Come on, Heine. Hey, boy, get in there. That a boy. In you go. Get down. Get your seatbelt on. That's it. Whoa, okay. Please note that Einstein's clock is in precise synchronization with my control watch. Got it? Right, check, Doc. Good. Have a good trip, Einstein. Watch your head. You got that thing hooked up to the car? Watch this. Yeah, okay. Got it. Not me. The car. The car. If my calculations are correct, when this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. Watch this. Watch this. What did I tell you? 88 miles per hour! The temporal displacement occurred at exactly 1:20 a.m. and 0 seconds! Ow! Doc, what would happen to the car? Calm down, Marty. I didn't disintegrate anything. The molecular structure of both Einstein and the car are completely intact. Where the hell are they?
The appropriate question is, when the hell are they? You see, Einstein has just become the world's first time traveler. I sent him into the future. De ez a hogy magyarul nem igazán tudtak lefordítani, hogy amikor hogy hol a csodában vannak, és hogy a kérdés inkább úgy szól, hogy hol a csodában vannak. Tehát kvázi ugyanazt mondja, és most, amikor ezt ugye hallottuk angolul, most lehet igazából megérteni, hogy where the hell are they, tehát hogy hol vannak, ugye azt kérdezi Marty, és a Doki pedig azt mondja, hogy when the hell are they, tehát hogy mikor vannak, vagy mikor a pokolban, tehát hogy értitek, tehát hogy nem hol, hanem mikor. Csak ugye ezt így magyarul nem igazán jön neki. Na. Hát ezt mondja ugye a filmben is. Itt most még van egyezőség. Ez még ismerős lehet. Are you telling me that you built a time machine? Out of a DeLorean? Way I see it, if you're gonna build a time machine into a car, why not do it with some style? Besides, the stainless steel construction made the flux dispersal. Look out! Hát és a filmben ugye itt a kutyu visszajött Einstein, de itt ugye most valami gevasz. That's peculiar. Where's the car, Doc? It should have caught up with us 27 seconds ago. Doc, És amúgy ez what a... happened to Einstein? No need hogy for hívják? concern. It's probably just a minor miscalibration of the time circuits. Marty, could you get my notebook? It should be in the Érdekel hozni toolbox. jegyzetfüzetet. Hogy hívták a színészt? Itt van a nyelvemen. Nem mindegy. Lenyomva kell húzni, és oda megyünk a toolboxhoz. Na, közben Tinderen lett egy új párom, nagyszerű, majd később megnézzük. Got it. Flux capacitor? That's it. What the heck's a flux capacitor? Hát itt nem az animáció van a lényeg, meg a izén, tehát nem a grafika a lényeg, hanem vagy látni fogod, ennek szerintem tök jó izéje. Ha először játszol, azért annak is mondjuk minimális segítséggel kell gondolkodni, és Christopher Lloyd, tényleg. Na, az a Christopher Lloyd hangja, ugye azt hiszem talán a Michael J. Fox is adta a hangját. Ismerős hangzik, mit tudom én, mit kell mondani. Michael J. Fox. De az biztos, hogy a Christopher Lloyd szinkronizálta. Ajjaj. Doc? Great Scott! Doc, what is it? I've made a horrible mistake. Az igen. Doc! No! I'm sorry, Marty. Doc, come back! Doc! Doc! Hát Rocky felszívódott. Na most, és akkor innentől lesz azért izgalmas a dolog. Tehát oké, hogy a grafika az olyan, amilyen, de most ugye egy tök új szituáció, ami a filmben nem volt. I was in the past, and Doc was there. Well, you're safe and sound now. Back in good old 1986. 86, tehát hogy már eltelt, ugye, mert az október vagy novemberében volt. Your Eltelt pár father's hónap. waiting for you. Huh? Weren't you going to meet him over at Doc's? Holy crap, I'm late! Imádom, szerintem a legjobb film, de jó, most játékok közül nem úgy kell nézni, hogy tényleg nem a grafika hangsúlyos, szerintem. Egyrészt van benne nagyon sok olyan utalás, ami ugye a filmre utal, és ezt így tök jó feleleveníteni, legalábbis szerintem. Tehát például ilyenek, hogy így kezdődött a film, és hogy itt ketyegnek az órák, stb. Úgyhogy egy jó kis nosztalgia is egyben. Meg hát majd jó lesz ezért. Tehát amúgy szerintem tök jó meg van csinálva, jó? Nyilván szerintem a karakterek meg direkt lettek ilyenek, meg azt mondom, a Telltale Games az nem csinál belőle izét. Nem is csinált sosem olyan játékokat, ha jól tudom, ami ilyen nagyon dizájnos, tehát nekik valahogy egy kicsit ilyen védjegyük is. Na,
ketten is kiléptek. Gondolom az egyik a Szabi volt, de most ki? Dani vagy Árpi? Árpi vagy Dani? Kilépett még ki te? Na szép. Tehát akkor ennyire érdekelte a népséget. Tehát itt voltunk eddig 3-an, és ennyire volt izgalmas. Dad, are we too late to stop the sale? Ja, Dániel. Hát akkor Árpi húzott el meg a Szabi. Na mindegy, hát őket nem érdekelte majd That's Doc's majd jó stuff. kikapnak The city én. has no Érte? right to. Now, son, I know you're upset, but your friend's been gone for months, and the city really seems hell-bent on using his land for that new parking garage. And hey, is that a first edition Jules Verne? It's just not fair. Ja, itt van These Árpi. things can't Akkor get nem any tudom most worse. miért. Hey, Marty! Egy nézőt ír megint. Hi, Megint Biff. beszart volna izé. Come to see if the old crackpot had any buried treasure? Nah, I guess I'm just... Na, hát lehet, hogy megint Remembering. beszart a chat. Na mindegy. Már hogy most valami megint nem látja, hogy pedig az előbb még tök jó volt. Ja. Jó van, elhiszem. Csak most egy főt láttam, hiszen a 3-ról lecsökkent 1-re. No. Valaki tárgyakat a laborban, hogy meg tud, Doki nem hagyott itt valami veszélyeset. Hát az ajtó nem, hogy na, itt a kutya eltető, most így elkattintunk, bekapcsolja. Hey, let me... Now, Biff, leave Marty alone. This is a very emotional time for him. Oh, sure. Sorry, Marty. Jaj. Hát a kutya eltetőnél nem. Nézzük a tévét. Mi megy a tévé? Van is időgépünk. Ne tudjunk beavatkozni, például meghatározni egy saját megszületésünket. És kinéz az apjára, ugye? Igen. Akvárium. Hát itt nincsen semmit. Órák vannak. George. Az nem. Ó, ott van az izé. Vizsgáljuk meg a főtér modellje. Doc built this model of downtown Hill Valley way back in 1955. The clock tower in the courthouse even works. What the? Is that Doc's notebook in there? Hey, Oh, that looks just like the courthouse. You gotta hand it to the old No, dude. Osman. He was good with his hands. Biff, can I see that a minute? This would look great in my fish tank. Give the old carp something new to nibble on. Most el kéne kérni, mert ugye benne van a könyv. Hát kérjük You ezt know, you and my szépen, folks hát go way back. majd csak so? visszagyövet, nem So how about letting büdös me have that bunkó model amúgy. courthouse for old time's sake? No, I think I'll keep it. Give it That's here, what, man. Biff. Well, well, look at what we have here. Looks like plans for something. What's a flux catheter? It's none of your business. Doc asked me to... Brown's worm food, kid. But this looks like it might be worth something. Ha! Értékesnek néz ki. Hát ettől féltem. Értékesnek néz ki, hogy rohadjál meg. Na mindegy. Vissza kéne szerezni ezt a dobozt tőle. Javaslatok. Na, és itt vannak a javaslatok. Tehát itt látszik, hogy ugye van még összesen 4 darab javaslat, tehát 3 még izé, tehát nem muszáj felhasználni. Tehát lehet, hogy már az első javaslatból mi rájövünk valamire. Elég, hogy erről kellene ahhoz, hogy kiüsse Biff kezéből a jegyzetfüzetet. Megkérjük a fatert, hogy bassza pofán a Biffet. Na jó, nem. Na nézzük a második javaslatot. Fogadok, hogy az a hatalmas hangszóró nagy pofont tud adni. Hopp, hopp, hopp. Hát akkor nézzük a nagy hatalmas hangszórót, mert ugye ismerjük a filmből. Ó, ott a gitár. Hát add ide a gitárt. Add ide a gitárt, Why is my add guitar got a ide. price tag on it? Sorry, son. Must have been an overzealous clerk. Just pick it up. I'll iron things out with the bank.
Azt mondja, hogy okés. Na, most jó a chat, most 2-t mutat. Jó van, na, megjavult. Azt mondja, hogy felveted a gitárját, lista, jó, hát itt a tárgylista, ugye? És akkor itt látok, most van egy képen, meg itt a gitár. És használjuk a gitárt a erősítővel. Here's an oldie, but a goodie. A 1, 2, 3. Hey, look, it's Chuck Na, Butthead. letette. Most vedd el. Let me show you how it's done. Na bazd meg, ezt a Now, taplót. Biff, I think that's Marty's Figyelj, guitar. izé, segbe rúglak. Gosh, you're right, Mr. McFly. Here you go, Marty. Let's hear Na a few azért, licks. az vissza, hát mondjuk az nem jó, mert... Wow, that was sizzling hot, like a melting ice cube. Let's make some noise. Föltekerjük, ez az föltekerjük, és most majd a Biffre izé. Na, majd most a Biff elveszi a cuccmót. A gitárt. Megpengeti, és izé ki fog esni a kezéből a... And now, something your kids are really No. gonna like. Thanks for warming them up for me, butthead. Biff, I thought I told you not to take my son's guitar. Oh, right. Sure thing, Mr. McFly. I was just warming him up for you, Marty. Let's see what you got. Miért rúgod bele? Fater... Man, you Na, kids have ruined rock and roll. az a baj, hogy a Fater ugye mindig beszól. Na most az... Fater, ne szóljál el, mindjárt ide. Apa, na, kussoljál. Meg tudok küzdeni a saját problémáj. Ez az! About Biff, Dad, I know you're trying to help. Ez az, He most talks a megbeszéljük big vele, hogy game, son, but he's not so tough. ne ugassál I've bele a been dealing dolgaimba, with mert him a long time. akkor csajozom, Believe amikor me, akarok, I can meg handle hozok haza kurvákat, So can I. amikor akarok. I guess you can. I Okay, guess you son, can. I'll stay out of your way. Hogy lett You ilyen know where napja, to és, find me. és ettől a csávótól fél a Biff. Hát nem I'll keep érdekel, jó. looking around. Kösz. Thanks, Dad. Kösz, apu. Na baszolj meg, akkor most gyere. You want to hear a number by Biff and the Biff-Tones? Always happy to play for my adoring fans. De most nem szól be a Fater. Haha. Ez az, főtekerjük. Jó. Na nézzük. Now watch me blow the lid off this joint. Whatever Az you biztos. say. Rock on, Biff. Oh, shit. Köcsög. Még trágyaszállítóba kellett volna tele kellett tömni trágyával a száját, és az lett volna az igazi. No. Ott a könyv. És ott a bevásárlólista, hogy kellett volna venni tejet, meg szalámit. No. Visszajött a doki. Visszajött a doki, vége a játéknak. Na jó, nem. Szerintem oké, hogy a grafikai izét, de az autót azt szerintem kúra jól megcsinálták. Hát nézd meg ezt a gyönyörű, amúgy is imádom. Mondjuk eleve maga az autó egy merőszöglet, de hát... Menjek körbe, mutassad meg. Ja, nem megy körbe, mindegy. Hát nyisd ki. Doc? Meg kiszállt volna mondjuk szerintem, lehet, hogy van a hullája. Az is lehet. Bleh. Nézzél, ilyen cafatokban ott van a doki. Einstein! Hideg, Where do you jéghideg. come from, boy? Didn't you bring Doc with you? Einstein. Na jó, hát a kutyának igen azért a bundája az eléggé nem bunda, de mindegy. Na. Hát lássuk, hogy mi van itt a... Még ez is magyarítva van, az érkezési idő, eltávozás, tehát hogy mikor indultak, meg a jelenlegi. Jó. Na, ott egy cipő. Ó, mi ez? Összenézzük a diktafont.
you're hearing this recording, then the DeLorean's automatic retrieval feature is a resounding success. Automatic retrieval? In case of my failure to return to the DeLorean within an allotted time, I programmed the time machine to jump to these four-dimensional coordinates without me. As you are well aware, time travel is an inherently risky activity, and despite my elaborate precautions, there's always the possibility that I could land in trouble sometime. And that sometime is now, or then, or maybe later. He's in trouble. Marty, come to my rescue in the past, or was it the future? Anyway, I'm relying on you to do it again. Please take the DeLorean back, or forward, to whatever it is. I'm stuck in time. When you get there, I'm sure you'll figure out what to do. That's it? Aren't you gonna tell me when that is? Just go to the date specified on the time circuit readout under the heading marked last time departed. Good luck. Az aputól félt Right, Biff, last time akkor departed, miért nem last time inkább departed, akkor huh? szólt rá, végre a könyvet nem jeez. akarta visszaadni a fél. Come on. Hát mert nem látta, hát nem abban a szobában voltak, nincs logikai Oh, great. pitty-putty, Who's vagy supposed to find him pitty-potty. Na most nem találta meg, mert szar volt ugye az utolsó indulási idő. Na most azt derítjük ki, hogy... Tehát Okay, ez a Doc, I cipő. know I haven't seen you in a few months, but I'm pretty sure this isn't your shoe. Na jó, menjünk, szálljunk innét ki. Cipő. Meg tudja a cipőt megszagizod, kutya? Na, itt a titokzatos cipő. Add oda, What do you edd know meg, about this shoe, Einie? Vacsi. Great Scott! I think he's onto something. Ennyi. Okay, now we're getting somewhere. How's this supposed to lead me to Doc, Einie? Hát oda, ott a bejárat. Csengő, menjünk, csöngessünk be valahova. Strickland. Na, a Strickland. Mert az... Step away from the door. Ja, ez... Let me get a look. Ez az anyja. A Strickland volt ugye az igazgató. Einstein, come on! Just as I suspected. Huligánok. Hooligans. Get along now. Scat. Hát... Danika, te is ilyen öreg ember leszel majd. Nem vagyok huligán, kicsit. Van valami a számára, hát persze. Beengedsz, adok egy nagy pofont. What is it? Let me see. Ja. Igen. A shoe. Wow. Now what Cipő. would I want with a... Huh? Stay there. Azt a fejet? Hoppá. És ki is nyílik az ajtó? Hát az ilyen nincs Pesten a harmadik kerületben. Sorry, Hát, te Einstein. kimaradsz, kutya. Nehogy a kínai büfés elkapjon, aztán Szechuani legyen belőle csípősen. No. Vissza is ült, egy jó vendéglátok, kinyitja résnél az ajtót, gyere be. Azt hittem, hogy pucér lesz, és már kezdhetik is a menetet. To return the shoe, I mean. I lost it ages ago. You can put it down next to the other one. És a másik az ilyen Much asztal. better. So neat and orderly. Yeah, I suppose you'll be wanting some sort of reward now. Jutalomra persze. Oh, Grr, All grr, I've grr. got is Nem. tea and candy. But I'm sorry I called you a hooligan. I try not to jump to conclusions, but after all, 9 out of 10 people in this city are hooligans. It's a fact. Nem nagyon szereti a huligánokat, illetve a fiatal embereket, de hát ez jellemző sajnos az idősebb korosztályra, hogy Have a sokan, seat, persze nem Sonny. mindenki, de azért én is tapasztalok olyat, hogy egy kissé megfáradva már, és
valami pikkelnek a filter. Nem mondom, hogy alaptalanul sokszor, vagy bizonyos esetekben, de azért sokszor ilyen előítélet inkább. Hát, mik ezek az újságok? Mi ez itten? Don't touch those! Jó, hát akkor My hozzám. newspapers are in pristine condition and meticulously organized. Not about to let some street punk get jam all over them. Összekenje őket. Hát de kérdezzük meg, hogy figyelj már, honnan van az a cipő. Jack! Diane! I know what you're doing behind that tree! Yes? Ja igen, azt. Nem. Mikor vesztette el a cipőjét, meg az ességét? Shoe? That shoe over there. Fú, ez az egész demencia is. Oh, that Cipő? shoe. Ja. Hi, what a nosy Nelly! No one likes a busybody, you know. But Ez kurvára Oh, tolakodó, fine, let me tényleg. think about it. Honnan van az a cipő? Mikor hagytad el? Yeah, Ajaj, hát I azért nem adom remember meg, hát ez egy I nagyon lost bizalmas it in a információ. scuffle with a dog. Egy kutyával durakodó Was it? vesztett el. Oh yes. Lehet, hogy ez Einstein The pont. day that speakeasy burned down. Zukkocsma égett. speakeasy in Hill Valley? Don't act so surprised, young man. Your generation doesn't hold a copyright on moral depravity, you know. Sin has been on the prowl in Hill Valley since the day it was founded. Persze, persze, meg sok a huligán is. Mi ez a sok These újság? newspapers. Ezt mondd már, hogy mi az This szar. is my personal archive. I've got Personal every issue of archive. the Hill Valley Telegraph ever published. Get out. Every single issue. Az igen. From 1871 to the Azt a present. kurva, akkor hány éves vagy? Happened in 140? Hill Valley? You'll find it in my stacks. Segítségére. Mondjuk, hogyha... Hát lehet, hogy benne van a cikkben. I mikor guess égett le az somewhere az in these stacks ukkocsma. there must be an article about the speakeasy burning down. Ja, ja. Naturally. Na, I mindjárt probably megmondja. wrote it myself. I was quite a reporter back in the day. Any idea what date that article came out? Well, obviously the day after the speakeasy burned down. Ó, bazd, kösz a semmit. Doing Szép some távcső. stargazing? No, I set my sights on lower things. Is that? Tiftenen. Ez a beefnek valami izé? Na. Adod a távcsőt. Hát nem. Don't let me keep you from your business. You there! Don't even think about tossing that Kleenex on the ground! Azért ez kemény. Add ide azt a távcsőt. Mind if I take a look? Kinézek az Go utcára. ahead, dear. Persze. Man, these are powerful. I could see Biff going into the video store. You wouldn't believe the filth that boy watches. Yeah, he's nothing but an out-of-control hedonist, just like his father. I wish I knew which one used to be a speakeasy. Hát de nem tudok kinézni. Hey, there's Jennifer's mom coming out of the market. Mrs. Parker? I find it curious that she always uses the same strapping red-headed bag boy. Don't you? I wish I knew which one used to be a speakeasy. Még volt ez az ukkocsma, de hát... Cukorka nem kell. I can't leave now. Miss No, Strickland's my no, only no, hope no. of finding Doc. Nem, mi... Menjünk be a konyhába. Mi a szart csinálni? Nem tudom. Miss Strickland, about your tea. You forgot to turn on the... Bazzeg. Spelled with a U! You illiterate vandal!
csináljak? I told you not to touch those. Jó, bazzeg, akkor... Looks like the clock tower repairs have stalled out again. Oh, the wheels of justice grind slowly, but exceedingly fine. Except in Hill Valley, where they don't move at all. Okay. I wish I knew which one used to be a speakeasy. Melyik volt ez az kocsma? De hát... Excuse me, Miss Strickland? Wow, a speakeasy. That must have been wild. Is it true they used to drink gin out of slippers like my grandma said? Ja, Don't lehet, hogy most kideríti, hogy... romanticize the past, young man. Prohibition was a time when gangsters ruled the town while honest citizens quaked in their beds. Hol volt az az ukkos, mondjad That meg! speakeasy that burned Arra down, csak I mean. emlék, fogjuk minden That emlékszik rá. was ages ago. If you're looking for bootleg hooch, No, I'm just curious, that's all. I'm a student of history. student of history, my Aunt Fanny. Yeah, your generation of hooligans and slackers could give two ripe figs about history. Miss Strickland? Oh, video store! Huh? The speakeasy used to be hidden in plain sight down there in the town square. Right where that Videófilm kölcsönző, disgusting videotape király. rental store squats today. So the video store building must have gone up after the speakeasy burned down. Following year, as I recall. Videókölcsönző, de tehát leégett valamikor az ilyen 1900-as évek elején, és utána hogy lehetett videókölcsönző, mondjuk ezt nem értem. Na mit vették ki? Kivetted az NDK-s pornót, mi? Ez megy haza is. Rebuilt in February 1932. So the fire must have happened before then. But when? I need a Lehetett date. 1841 is. I'm far too De nem, old for azt mondja az you. évben, tehát 1931. Valamikor. Az újságokhoz nem férünk hozzá. Javaslatok. Tudod, melyik évben égett le az illegese? De mindig szükséged van egy dátumra. Könnyebb lenne a kérdés, ha Edna nem volna a szobában. Hát igen. Mert ugye az újságokhoz hozzá tudnék férni. Szörnyen meleg van ide bent, nem? Meleg. Mi van valami izé? Klíma? Ott egy... Oh, radiátor. Radiator. She keeps it hot in here. Így van. That's the kettle. I'll be right back with some tea. And don't touch anything. Ne. Ezt az öregasszonyt, azt. Na jó van, kizavartuk a szobából, gyerünk. Csapassal először húgyozzunk bele a kajájába, nem van. Let's see. Ground broken on site of former speakeasy. Singer vanishes. Hill Valley Expo delights crowd. Soup kitchen exposed. Here we go. Speakeasy arsonist slain. Legal procedure gave way to old-fashioned vengeance last night when a mob descended on the Hill Valley police station. The suspect in the speakeasy arson case, a drifter known as Carl Sagan, was pulled from his... Carl Sagan? Kirengatták. It's Doc! Azt a... Killed by a mob. What's the date? June 14th, 1931. Jeez, I gotta rescue him. Június 14. My newspapers! Sorry, Miss Strickland. Let me... Ajaj. You've gotten my history out of order. Hát nem baj, lesz még dolgod akkor a következő életed hátralévő részében rendbe rakni őket. Na, sorrendbe. Ow! Get out! Get out! Get out! Help! Police! I'm being attacked by hooligans! Hooligans! Kérném a hooligánokról, a hooligánstól egy számot, a királylányt. Na, hát akkor tudjuk, 90, vagy 31, júni 16, ha jól emlékszem. Marty! Where you been, son? And what are you doing in that getup? Oké. Hát mit hazudjak? Itt ez egy iskolai Didn't I tell you? előadáshoz. I got the lead in the school play. We're doing... Grapes of Wrath? Right. Oh, Steinbeck! Who are you playing?
Never buzz. mind, you don't have to explain. I'm sure whatever it is you're up to, you know what you're doing, right? I Yes. hope so. Kösz. Hey, sometimes Ja, you azért jó gotta go szert out on hozzá a majd. limb for the Ha. ones you love, right? Wish my dad had understood that. You won't stay away too long. You'll barely know I was gone. You ready to go, Einstein? Hát kapcsolj be időáramkört. On. Flux capacitor. Fluxy. Kondenzál. Hát a pöttyenés. Időáramkör. Okay. If Doc's gonna get killed on June 14th, 1931, I'll just show up the day before and get him out. I hope Nem you értem, know hogy what miért egy you're doing, nappal Doc. korábban, tehát hogy mi kell megvárni, amíg... Na vazd meg, szala izé. Tehát miért kell megvárni? Miért nem egy héttel korábban, amikor még el se kapták? Ez el is kurva jól adta, nekem nagyon bejön amúgy. Na, most volt meg a időállás. Tök jól néz ki. Hát ez az autó, ez zseniális. Ja, most nincs itt, nem látható mögöttem, de úgy van egy DeLorean, majd ezt ide fogom rakni. Tényleg játék alatt majd benyomom. Ja, miközben eszembe jutott, hogy az első videó után, tehát a Forma 1-ben nem volt semmilyen meglepi, ott csak azt mondtam, hogy majd lesz egy meglepi az elsőben. Illetve a második videóban, tehát a Red Alert után, ami ugye a weboldal volt, és akkor ennek a videónak a végén, illetve ennek a résznek a végén majd jön a következő meglepetés. Einstein, where'd you go now, boy? Igen, a DeLorean Párizs. Ezt kell kenni a bőrödre, meg a mindenhova. Semmi duda vagy ilyesmi. Azért még 31-ben nyúltak voltak az emberek, nézek. Barbecue. Ez a tudja, hogy ez a Wimpicsa. Excuse me, young man. Who? Me? You're the only man in the street, Buzz. and I'm Yeah. looking for a man in igen. the street reaction. Naturally, you know about the explosion that destroyed this illegal gin establishment. I read about it, yeah. What's your opinion of Carl Sagan, the stranger who single-handedly did what the law has been unable to do for 10 long years, namely, rid Hill Valley of the scourge of liquor? Tehát igazából hát mark me támogatom. down as a supporter. The young man said, flashing a Az történt, hogy a múltban ő igazából fölrobbantotta ezért elkapták, és kinyírták, és ugye ezért nem lett... De ugye a jövőben ő azért tud lenni, mert a múltban nem robbantotta fel a szart, vagy ezt a izét. Tehát a kérdés, lehet, hogy megy fényről arra, hogy igazából akkor miért robbantotta föl mégis? Hiszen ugye akkor a jelenben nem lett volna már ott a doki eleve.
Utánok megyek. Tell him, go ahead, make my day. Make your day what? Never mind. I'll play around with it and see if I can come up with something better. Mr. May I get your name? Yeah, it's Marty McFly. Sonny Crockett, Harry Callahan vagy Michael Corleone. Na, elég legyek. Hogy mutatkozzam be neki? Michael Jordan. Rock and roll. Na? Na, szavazzatok, mondjátok meg, hogy melyik legyen. Legyen 1, 2, 3, most nem kell kiírni a nevét, hogyha nem akartok sokat írni, mert a másik kezetek foglalt esetleg. Na? Senki? Hát nagyon sok szavazat jött, úgy látom az egyesre. Sony? Legyen a Sony. Jó, hát Árpi meg szerintem elaludt, úgyhogy... Vagy valamilyen szóviccen töri éppen a fejét. Mint a Andy Goldick. Sonny Crockett. Thank you for sharing your candid opinions, Mr. Crockett. Edna Strickland, Hill Valley Herald. I know. I met you back. I mean, I'm familiar with your work. You De read miért my kell ezt column? elmondani, How hülye? sweet. I know it's just an Ja. etiquette column, but No, I akkor believe you'll megyünk be szobára? bigger and better. Oh, Einstein, no. Down, boy. is this wretched creature yours? He assaulted me once before. What's got into you? Aggressive dogs must be kept on leash at all times. It's the law. Look it up. Doc, I gotta find Doc. Idióta. Hát bezárták a rendőrségre, nem? Jeles lenyomod, a Marty futni kezd. Azt a micsoda futás. Hát ezért nem itt túlzásba, öreg. Végén még Végén még sportember lesz belőled. Hát menjünk a rendőrséghez. Klak, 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 klak. Na, Doki. Toki! Doc. Itt a Doki. Doc. Tessék. What are you Elnőtt doing here? filmet, miért? Hát You sent for me, Doc. horrort. I did? When? May 14th, 1986. 1980? The automatic retrieval system, of course. I'd almost forgotten about that. So what's our plan for getting you out of here? Plan? We don't need a plan. We don't. Not in the slightest. The police picked me up for that This speakeasy is fire a right. couple of weeks ago, but the DA hasn't got a case. They're releasing me tomorrow morning. So basically, I traveled 50 years into the past to deliver your car? Sorry about that, but it's so wonderful to see you. We have a lot of catching up to do. Yeah, you might want to hold off on that, Doc. Ja nem, tehát hogy ő... I'm gonna be gunned down by gangsters on the steps of the court. Ja értem, tehát ugye... Ah, jó, világos, összeállt a kép. Tehát igazából ez a Doki, tehát hogy nem a... Nyilván, hát persze az Very öreg. funny, Doc. Maybe De now we should come up with visszarepült a plan. valamiért, akkor most következő kérdés But what? az, hogy miért ment vissza a múltba, hogy leégesse azt a kocsmát, vagy ezt a zukkosmát. Lehet, hogy kiderül az is, hogy milyen érdeke fűződött hozzá, de leégette, és ugye ezt nem tudta, hogy most ezzel mit fog csinálni. Bár hát pont ő, aki tudja, hogy bármilyen apró beavatkozás az... Menjünk vissza az Why don't I időbe. take the DeLorean, go back in time before you were arrested, and stop you from getting caught in the first place? Don't even think about it. Without my unjust incarceration, the events that sent you into the past might never happen, resulting in a paradox of continuum shattering proportions. Jeez, we've been back together for 5 minutes, Doc, and you're already talking about the end of the universe. I've missed that. Don't be ridiculous, Marty. I was only referring to the end of the universe as we Ez know it. igaz, igen, mert hogyha nem csukják le, akkor ugye vissza tud térni a DeLoreanhoz, és akkor most nem mit keres itt Márti. Tehát ez paradoxon. Well, I Megszöktet. suppose I could just get some dynamite and break you out of jail. No, that's far too dangerous. Not just to me, but to random innocent people in the past. The repercussions could be... That's it! What's it? Na, My rocket-powered drill. You have a rocket-powered drill? Not yet. I haven't built it yet. You've lost me, Doc. Listen, a few months ago, my 17-year-old self sent in a patent application for a rocket-powered drill. I abandoned the project after I never heard back from the patent office, but the prototype should be nearly complete.
Great, I'll just run back to your lab and... No, I said nearly complete. You need me to help you finish it. How the hell am I supposed to sneak a half-finished rocket-powered drill into your cell? Not me! 1931 me! Wait a minute, Doc. You want me to convince your 1931 self to build a rocket-powered drill to break you out of jail? Precisely! Az persze. Hogyne. Esetéridő kontinuumja? Ne beszélj hülyeséget, részek vagy már megint. Space-time continuum or something? It should be fine. I've already invented the idea of the rocket drill. You've just got to goad my younger self into finishing the prototype. Hát, hogy kéne Convince your rávennem? younger self to finish the rocket drill. Just tell him I need to break his older self out of jail? Absolutely not. Whatever you do, you can't tell my younger self anything about time travel. I won't come up with the inspiration for the flux capacitor for another 24 years. Then what am I supposed to... Just be your charming self. From what I remember, I'm a pretty easy-going kid, so enlisting me in a scientific adventure should be a piece of cake. Na jó, és hol van a Okay, fiatalabb? let's say I go along with this crazy idea. Where can I find you? I mean, the other you. How should I know? It was over 50 years ago. Why don't you go over to the soup kitchen next door and give my house a call? They'll know where to find me. Soup kitchen. Got it. Just stay away from the soup. It'll cause irreparable damage to your digestive system. I guess I better get started. Don't worry, Doc. I'll get you out of here in no time. I'm not worried. Once you and my younger self put your heads together, you'll be unstoppable. Így legyen. Na, akkor menjünk a... Ott volt az ukkosma a sarkon. Ja, fussá, futi. Ez az ukkosma. Vagy népkonyha, bocsánat, az ukkosmát ez leégett. Miért meg mindig ilyen ezek kétségbe? Ez tudod, ez a faterja. Vagy a faterjának a faterja. Annyira hasonlít rá. McFly! Biff? Kid! Grandpa? That's Mr. Tannen Bah, to you, ez Artie. What are you doing out here? Well, I was getting kind of hungry, so I figured I'd come down here for some free soup. Just thought I'd come down for some soup. Think, McFly. The DA's throwing around subpoenas like Babe Ruth. I don't think Ruth's a pitcher anymore. Shut it. If one of those subpoenas landed in the hands of my number cruncher, I'd be in a whole lot of trouble. I could even get sent up the river. You wouldn't want that, would you? Would you? Would you? No, of Nagyon course kemény. not, kid. All right. That's better. What are you looking at, punk? Keep your eyes on the soup, kid. Well? Nincs is Well, levese. what? What are you still doing here? Sorry, kid. I'll just run back to the safe house. You do that. And Mit szólnál hozzá, McFly, hogyha... Yes? that Ezt hat's mozdulatok too nagyon? flashy. You better let me hold on to it. Now scram! You got it, boss. And don't come out until I give you the all clear. I swear, if even one of you mooks could add 2 plus 2 without your fingers, I'd dump that wimp into the lake. Hey, anyway, I'm off to make myself Hát, irresistible. nem minden a felszerelés, Don't ebben let igazad anyone burn van. down the shop while I'm gone. Azért most 850 ember, nyilván 850-ben nem mindenkit érdekel, sőt, hát ugye azért a gaming az alapvetően nem érdekel annyi embert, mint mondjuk egy okos telefon, vagy éppen, mert azért azt nap mint nap használja is. Meg egy 850 az eleve nem olyan nagy, tehát most így nézzük azért akár a lakosságot, vagy azt, hogy egy nagyobb csatornának mondjuk van 100 000, tehát azért mondjuk ez, ha 1000-re kerekítjük, akkor is 100-szor akkora a nézettség. De ha mondjuk egy gamert nézzünk, akinek igazából ugye azért van 400 000, mert nem tudom mennyire szállnak mondjuk, mert a gémek miatt is részben nyilván nagyobb esélye, tehát azért 850-ből eléggé kicsi az esélye annak, hogy mind a 850 itt lesz. Reklámok meg annyira nincsenek, de lesznek majd később, tehát igen, én nem állítottam sose, hogy a setupon múlik. Nyilván a setup az ahhoz kell, hogy ez a 850 is meglegyen. Szerintem még annyi se lett volna, hogyha annyira gáz. Tehát én azért láttam egy-két olyan, most nem feltétlenül tech oldalt, hanem olyan
olyan csatornát, ahol valaminek a bemutatása, vagy véleménye, vagy egy játék például ment, és ha nézhetetlen volt, vagy nem volt annyira jó, akár a minősége, akkor nyilván nem volt feliratkozó szerintem. Tehát szerintem kell a... Jaj, Ártád nem úgy érti, nyilván. Nem tudom, tehát azért azt szerintem nyilván te is látod, hogy mármint Pamuka, hogy azért, tehát hogy nem minden a felszerelés, tehát hogy mondjuk így hasonlítsd össze azoknak tehát tényleg mondjuk egy Tech2-nek, vagy mondjuk a VR-nak a setupját, biztos lát a stúdiótúrt, jó, mondjuk nekem nem volt, mert azért még egy évesek se vagyunk, hamarosan annyi lesz a csatorna, pár nap múlva, de még nem. Na az egy drága konfig, tehát ezt most én se teljesen értem, hogy nem minden a konfig, mert igazából pont, hogy a konfig azért az messze nem olyan, mint más csatornáké. Hogy van egy Greenboxom, és hogy ugyanúgy jelennek meg, hát az meg igazából nem egy nagy szám, vagy hogy vettem egy Logitech kamerát, amit nagyon sok streamer amúgy használ, vagy folyamatosan egy-két apróságot veszek, ami még így is mindig elmarad nyilván a nagyoktól. Szerintem nem. Itt reklám, tehát most ez nyilván, ha valamiről nem tudsz, akkor az nem jut el emberekhez. Most azért annyi mindent meg... Q-ból mi ez? Annyi mindent meg nyilván, tehát ahhoz reklámot kéne befektetni. Vagy reklámba kéne befektetni. Az meg majd később lesz. Nem mindegy, ő nem válaszolt nekünk. Fickó. Ja, jó, nem kavarjuk. Hi. Do you know where I could find Emmett Brown? Young Master Brown is currently tending to his clerking duties at the courthouse. Ja, nem annak vettem. Meg vannak még a tervek arra, tehát nyilván én nem... Mindenki így kezdte, sőt, igazából, ha már pont a VR-t említettem, talán egy korábbi videóban is beszéltem róla. Hát a Jaj. Nem kell. Nem azért játszom ezzel a játékkal amúgy, mert a gépem nem bírja. Nem akarok igazából most itt belevágni ilyen FIFA-ba, meg azokba a játékokba, amit amúgy pont játszanak a nagyok. Mert minek? Szerintem ezt nem igazán játszották. Jó Forma 1 volt, de igazából azt szerettem volna, mert volt egy kormányom, és eleve ki akartam próbálni. De most van ugye Red Alert, retro játékot szerintem szintén nem sokan tolnak. Közben megyünk a bíróság épületébe. Úgyhogy... hát azt én sem. Szóval szerintem nem rossz konfig, esetleg még a videókártyán lehet majd egy Ryzen 7-es 3700X, egy 5700 XT-s videókártya, hát memória az 16 GB van benne, de szerintem az elég, SSD, vinyó, mi pluszba, semmi extra szerintem. Következő lépés persze az lesz, hogy majd mondjuk a streamet, ugye most ez a gép veszi is, tehát ez a gép streamel is, meg veszi is föl a játékot. Egy komolyabb játéknál nyilván, bár ezért futtatta a F1 2018-at is simán, majdnem max grafikán, jól emlékszem, amit ma fejeztem be, tehát megbirkózik ez a gép. Minden, de szerintem a következő nem úgy értette Ártád, szerintem, tehát szerintem csak az furcsa, hogy 850 feliratkozóból miért van 2 néző, vagy 3. Ez a 850 azért nem, tehát nem menj be a bíróság épületébe. Itten van-e? These are very sensitive legal documents. Nobody is supposed to handle them but sworn officers of the court. Judge Brown says so. Judge Brown?
Doc. Nice to meet you. I'm Michael, Corleone. Emmett Brown. But I am a law clerk, not a doctor. Now please get out of my way. I have important business to transact. Na most rá kéne venni, hogy... Valahol itt dumál, de hol? A kutya? Ah. Listen, Emmett, you don't know me, but I'm your friend. I'm not big on friends. They get in the way of work. Listen, Na hát térjünk egyből rá a tárgyra, new hát na. invention in your lab. Invention? You must have me mixed up with somebody else. I'm in law. I have absolutely no interest in science. Ezt miért tagadja? Come on, wait up a minute. You again? Can't you see I'm busy? Dehogy nem bazd, de hát na, See, I'm sort of in the science business myself. That's why I sought you out. Not that I care in the least, because science is the furthest thing from my own area of interest, which is law, but I don't believe you. It's true. I'm a scientist. So tell me something, Mr. Scientist, from your vast storehouse of scientific knowledge. The leg bone's connected to the thigh bone? Amazing. mondjuk nem tudom, ezzel tényleg mire akarsz célozni, tehát hogy mi a kérdés, vagy mi az észrevétel, tehát hogy az a baj, hogy úgy fejlesztettem cuccot, hogy még alig van feliratkozó, vagy nem értem. Tehát most az, hogy én meg milyen cuccokkal dolgozom, és igazából azt most még egyelőre nem nézi annyi ember, szerintem az meg legyen az én bajom. Tehát én nem nézem másoknak a munkásságát, meg igazából nem is hasonlítom magam másokhoz, mert eleve tök másképp akarom csinálni, mint ahogyan mások. Tehát amúgy nem lenne értelme most minek koppintsak, nem tudom, Alex, nem tudom kit. Alex Gaminget, tényleg fogalmam sincs róla, most így hirtelen, hogy ő kicsoda. Ennyi. Tehát ebből is látszik, hogy nem azért csinálom, mert mások elkezdték, egyrészt nekem van melóm, tehát, és abból élek meg, nem ebből. Mások azért csinálják, hogy ebből szponzorokat szerezzenek, és azt gondolják, hogy ingyen meló, vagy hát viszonylag könnyen lehet otthonról pénzhez jutni. Lehet, hogy így van, akik mondjuk befutottak, de alapvetően, na, szóval nekem nem ez a fontos, nyilván munka mellett, de nem ebből van származik a jövedelmem. Na most onnantól kezdve, hogy még azt a pénzt is úgy, hogy nincsen, tehát nem értem, hogy mi a probléma. Tehát addig még ennyi feliratkozó sem lenne, meg néző sem, hogyha még szarabbul csinálnám. Az meg megint egy más dolog, nem tudom mikor kezdte ez az Alex Gaming, és ez meg már egy kicsit ilyen YouTube-os történelem, meg hogy ki mikor kezdte ezt az egészet, hogy napjainkban elkezdeni egy ilyet teljesen más, mint mondjuk, nem tudom, hogy a srác mikor kezdte, mondjuk tételezzük, hogy 3 éve biztosan, gyanítom, de lehet, hogy több. Mert azért 3-4-5 év alatt eléggé sok víz folyt le a Dunán, és mondjuk míg 5 éve nem igazán volt annyira népszerű. Magyarországon pláne nem, lehet, hogy külföldön már igen amcsiknál, de nem lehet a Dunát rekeszteni ilyen youtuberekből, mert még nem nagyon kapta fel a társadalom ezeket. Jó, 340 kell, gratulálok neki, csak így tovább, hajrá. Nem tudok erre mit mondani, aki akarja azt nézi, aki akarja ezt nézi. Én amire szeretném költeni a pénzem, arra el fogom költeni a pénzem, amennyire telik tőlem. Nyilván tudom azt, hogy mik azok, amiken még, sőt dolgozom is, meg majd elmondom ennek a játéknak a végén, illetve nem tudom meddig játszom, még egy darabig még biztos, hogy mi lesz a következő, mi az, amin dolgozom, és mi az, amiben pénzt ölök. Ha valaki erről azt gondolja, hogy ez tök fölösleges, mert nincs annyi feliratkozó, pont hogy nem fölösleges, mert addig nem is lesz több feliratkozó, amíg nem látják az emberek azt. Ez olyan, mint mondjuk az edzés. Így van, hát szerintem igen. Igen, tehát igaza van Ártednak. Tehát mint az edzés. Tehát hogyha az emberek látják azt, hogy
Nem értem. Figyelj, írd le nyugodtan itt, tehát nekem van időm, én most ezért nem akarok külön, tehát nekem megvan a saját elképzelésem arról. Nyilván azt is tudom, hogy tehát ez reklám kérdése. Ha én csinálok egy baromi jó terméket, mondjuk előállítok olyan, nem tudom, kenőcsöt, amitől minden nő fiatalodik 20 évet, de ezt nem reklámozom sehol, soha büdös életben nem derül ki, hogy én csináltam egy ilyen kenőcsöt. Tehát nyilván reklámozni kell, nyilván ő is reklámozta, vagy ismerősök, de akkor is, tehát reklám valamilyen formában történt. Na most nekem mondjuk nincs olyan kapcsolatköröm, akik mondjuk így, tehát hogy szájhagyomány útján terjedjen. Régen még azért is lehetett ez, mert ugye ritka volt, mondjuk jóval kevesebb gamer volt, és volt egy a, nem tudom, a 3 közül, vagy lehet ő volt az első, mit tudom én, és ezért sokkal gyorsabban terjedt azoknak a körében is, akik mondjuk nap mint nap mondjuk YouTube-oztak, és különböző videókat néztek. Ma már nyilván nehéz úgy kitűnni, hogy jó, köszönöm szépen, én most tehát nem szeretnék erről így külön Teamspeak-en vagy Discordon. Ja, szerintem is nyugodtan írd le, kifejteted, tehát itt vagyok még, meg itt vagyunk még, meg szerintem Ártád is kíváncsi rá, hogy pontosan mire gondoltál, vagy hogy szerinted mi lenne az, ami egyáltalán nem tudom, hogy most abban akarsz idézőbe tanácsot adni, hogy hogyan lehetne sok feliratkozót szerezni, vagy mi kéne ahhoz, mert nekem erről megvan a magam véleménye. Minden tényleg a reklámon múlik. És a mai világban tényleg most már úgy megy, nem úgy, hogy a minőség az kell hozzá ugyanúgy, mert én hiába kezdem el reklámozni a termékemet Facebooktól kezdve Google-en át bárhol. Ha megnézik a videókat ugyan, de azt látják, hogy hát nem tud beszélni, szar a videó minősége, a hangja is, és minden videója, nem tudom, 36 perces, amit ő végig nem néz, akkor nyilván nem. És ezeket tudom, hogy mi kell ahhoz, hogy jó. Nem, ide írd be. Ide írd le nyugodtan, mert szerintem Árpád is kíváncsi rá. Igen, tehát ő is kíváncsi rá szerintem, de lehet, hogy Dániel is kíváncsi a harmadik néző. Nem szeretnék most, meg nincs is arra időm, hogy most itt Discordozzak, meg TS-ezzek, meg nem is tartom őszintén szóval így fontosnak azt, hogy azért benne vagyok már egy éve ebben a dologban. Azt is tudom, hogy ja, mesélj már a igen, közben mesél a fúróra. Tehát írd le nyugodtan, és kíváncsi vagyok rá. But I'm telling you, you can level with me about this science project of yours. I am not a scientist. Nem, mert ezt tagadja, hogy nem hogy tudós lenne, úgyhogy... What does E equal? I have absolutely no idea. See? I don't know where you got your information from about me, mister, but you're wrong, wrong, wrong. Akkor meg pláne nem értem, tehát már most bocsánat, hogy visszakérdezek, de tehát, hogy azért az egy év alatt nekünk egyrészt sok mindenben tanultunk, meg fejlődtünk. Na mindjárt, addig lepauzálom. Dolgoztunk például a notebook.hu-nak is, és ott nagyon sok mindent tanultunk. Igaz, hogy nem volt annyira jó tapasztalat, de ott is tanultunk amúgy nagyon sok mindent, főleg a marketing világáról. Tehát megvan a terv, meg tudjuk, hogy mit kell. És az meg tök egyértelmű, már bocsánat, mindjárt folytatom a játékot, Dani, ne menj el. Az tök egyértelmű, hogy vagy azáltal ismernek meg téged a mai világban, hogy olyan termékeket mutatsz be te is, ami felkapott, tehát például a bázzos, amit most te is írtál, nem pedig a kínai izzóba épített kamera, mert arra nyilván magyar ember nem nagyon keres rá. A maximum utána megnézi, miután megismerték a csatornát, és azt mondják, hogy wow, nem olyan rossz, meg milyen viccesek a srácok, vagy én, vagy amikor Árpival csináltuk még korábban, brühű, és akkor megnézik a többit is. Nyilván a többi videó azért kell, hogy lássák azt, hogy igenis, te egy éven át csinálod, mint hogyha edzel, és látják azt, hogy te teszel valamiért, meg dolgozol valamiért, és az előbb-utóbb hát beérik majd nyilván. És tény az, hogy sokkal több olyan videó kéne, ami mondjuk ismert termék, vagy éppen valami sláger, mert ugye nyáron ott van.
igen, az is szempont, hogy olyan videók legyenek, amiről még nem sokan csináltak, vagy ha csináltak, és akkor azt mi másképp csináljuk meg, mert ne az legyen, hogy én is elmondom ugyanazokat a paramétereket, amiket a Tech2 Laci, és akkor ennyi volt. Mert arra nem fognak rákattintani, vagy ha rákattintanak a többi videót, már nem nézik meg, mert ja, hát ez ugyanezeket mondja, vagy ugyanazokat, amit a másik. Hanem próbálunk egy kicsit másképpen, de gondolom ezt is észrevetted, ha esetleg más videókból belenéztél. És ahhoz, hogy mondjuk olyan termékeket kapjunk, amire alapból rákattintanak emberek, ahhoz meg kellenek olyan cégek, olyan támogatók, de nem anyagilag, hanem csak kellenek olyan tesztcuccok, amiket meg addig nem kapunk meg, amíg nem látják azt, hogy igenis te dolgozol vele, minőségi cuccokat csinálsz, akár a 360 fokos kamera beépített izzóba, és hasonlók terén. Ha látják azt, hogy már 1 éve csinálod, és még mindig itt vagy, és van már 100 nem tudom x videód, és nem is olyan rossz minőségűek, akkor lehet, hogy azt fogja mondani mondjuk az 1000. feliratkozó után, mondjuk most a Samsung van egyedül, meg az azolcsóság.hu, azt fogja mondani még 2 másik gyártó vagy forgalmazó, hogy persze küldünk neked cuccokat, és akkor már bővül a paletta, és hogyha a csatornán többségében lesznek akár több bemutató vagy teszt, mint játék. Szia, Stretchy! Szevasz! Éppen visszajövőbe ezünk, de most gyorsan még Pamukával lezárok egy témát. Szóval így van. Tehát vagy azzal tűnök ki, hogy másképp adom elő, mert valószínű előbb nem fogom megkapni a Galaxy Buds-ot, mint mondjuk a Tech2-sök, mert nyilván ők kutya GPS-ről kell videó. Az például akár, így van. Tehát, hogy lehet olyanokkal, olyan termékekkel, amit nem ismernek, viszont annak nagy esélye van, hogy az nem is fogja az embereket érdekelni, mert ami érdekli viszont, azt meg úgyis előbb fogják megkapni a nagyobb tech csatornák, lásd a Samsungos cuccokat, tehát én is mire hozzám jutott az A40, A50 vagy A80, már 3 hónap eltelt azóta, hogy bemutatták a nagyobbak, itt a Laci, meg a VR, vagy nem tudom én kik. Anonim Inc. Tehát azzal tudsz csak kitűnni, tehát a kattintás megvan, mert ott van, hogy Galaxy A40, és az érdekli továbbra is az embereket, viszont, mert azért az emberek megnéznek több tesztet is, hogyha mondjuk akar venni egy telefont, akkor azért én is rákattintok több videóra, és ha azt látja, hogy ez vicces volt, a másik elmondta ugyanúgy, ez is elmondja ugyanúgy a tényeket, meg a véleményt, de viccesen. Oké, de hát ez így indul, tehát most hogy induljak 100 000 feliratkozóval? Tehát ők is elkezdték valamikor valahol. Úgyhogy tehát előbb-utóbb eljön az a holdpont, amikor mondjuk lesz már 2000 feliratkozó, lehet, hogy ez baromi lassan lesz, és még 2 évvel fog telni. Lesz 2000 feliratkozó, viszont akkor már annyi emberhez eljutott, hogy akkor az már hatványozottan fogja magával vonzani a többi feliratkozót, és akkor a 2000 az így exponenciálisan fog növekedni. Nem tudom, hogy az exponenciális kifejezés az, mert ugye a korodat említetted mennyire, de ennyi. Tehát szerintem kitartást kell, csinálni kell, pénzt kell rá áldozni nyilván, amennyi tőlem telik, annyit áldozok rá. Gépet is nyilván lehet még fejleszteni, mert azért vannak ennél combosabb gépek is, jócskám, fogom is majd, de most egyenlőre, amivel itt játszom, meg amit még a jövőben tervezek, ahhoz bőven elég, és inkább más cuccokkal fejlesztem. És majd lesz reklám is Facebookon, mert azért legutóbb, amikor Facebook reklám volt, akkor volt, mit tudom én, 40 videó, meg 200-300 feliratkozó, de most már azért majdnem 850 és több mint 120 videó, lehet, hogy most több embert, és megéri most egy kicsivel több pénzt befektetni mondjuk egy Facebook reklámra, mint annak idején, mert akkor mit 1-2-10 000 forintot fizettem rá, és az be fogja vonzani a többit, és meg fog ugrani 1000-re, aztán 1500-ra, és amikor már onnantól, ez ugyanolyan, mint a pénz is, ha van sok pénzed, van egy tőkéd, akkor abból könnyű még több pénzt csinálni a sok pénzből. Köszi. A Gábort inkább jobban szeretem. Tehát ha sok pénzed van, abból az sokkal gyorsabban tudod kamatoztatni, meg fiatatni, mert nyilván az befekteted, és hamarabb kiveszed belőle. Ha van egy kevés pénzed, 100 forintot, abból nem lesz hirtelen 1 millió forint. Tehát el kell kezdeni nyilván ezt is valahol. Na, jó, igen, de nem lesz ez. Tehát régen lehet, hogy volt, mert régen lehet, hogy tök egyedi volt, az 3 éve vagy 5 éve, amikor még nem volt ennyire fölkapott Magyarországon szerintem az ilyen tech csatornás dolog, vagy akár a gaminges rész, és volt az első pár gamer, akik jókor voltak jó időben, és az ő videóikat elkezdték akkor ugye zabálni az emberek, meg persze jól is csinálták,
Bár nem ismerem azt a srácot, akit írtál, a 350 000-es feliratkozójával, bázisával, ennyi. Én meg most már egy olyan időszakban kezdtem el, amikor mondhatjuk, hogy telített a piac, tehát azzal tudsz csak kitűnni, ha kicsit másképp csinálod, én meg erre törekszem. A cuccok még itt is kellenek hozzá, mint mindenki másnak, hiszen egy jó kamera, meg egy jó gép nélkül nem tudsz gaminget csinálni, mondjuk. Tehát az mindenkinél adott. Na mindegy, hát jó, nyilván mindenkinek más a nézőpontja, mi haladunk, csináljuk a dolgunkat, ahogy egy focista mondaná, a jövőbe tekintünk és a izére koncentrálunk. Hát van egy fontos feladatom a számodra. Drop the legal act. I got something more important for you to do. Mr. Corleone, I'll have you know that the law is the very mortar that holds society together, and we in the legal profession are like brick masons building the edifice of the future. Your dad tell you that? Every morning. Meg kell nézni mindenkit, mikor fogsz végezni. Akkor ezt kérdezzük meg tőle. What time are you through with work? Meg kell kérdezni, vagy meg kell nézni, senki nem úgy kezdte, hogy egyből lett izé. But today's Saturday. Right. So I probably won't get off before 10. How about you knock off work early and I'll buy you a beer or soda? What do you say? Don't try to tempt me from my duty with sugary beverages. Keeping the wheels of justice turning, that's my one passion in life. Besides, if I left before 8, my pop would kill me. Így van, lehet. Tehát ez senki nem mondta, hogy bárki, aki YouTube csatornára adja a fejét és fejleszt, meg csinálja, de ez ugyanolyan dolog, hogy mit csinálsz? Kérdezzük meg. Tehát ez ugyanolyan, ez egy, tekintsd egy hobbinak. Tehát neked is van egy hobbid, vagy sok embernek van. Nem, pont erről van szó, hogy nem. Nem arról van szó, tehát persze, ha befut, akkor én örülök neki, de elsősorban én annak örülök, hogyha emberek nézik, ha emberekkel tudok interaktívan beszélgetni, akár játék közben, vagy ha videókra nyomnak lájkot, adnak építő jellegű kritikát, egyszerűen pozitív visszajelzést kapok, és látom azt, hogy tetszik az embereknek. Nekem ez az első. Persze, ha később, mondjuk 5 év múlva lesz annyi feliratkozó, meg akkora nézettség, akkor örülök majd annak, hogy a YouTube mondjuk küld nekem ilyen plakettet adott esetben, vagy lóvét, és azt nyilván visszaforgatom a csatornába, de nem hiszem, hogy ez valaha, ha meg eljut, akkor eljut, oké, de ezen majd ráérek akkor gondolkodni, és tudom, hogy benne van az, hogy lehet, hogy 10 év múlva sem lesz 3000-nél több feliratkozóm, és beleöltem pénzt, de ez ilyen, hát miben nem ölünk pénzt, ami egy hobbi. Tehát mondjuk csinálsz, nem tudom, autókat renoválsz, vagy restaurálsz, oké, restaurálod, beleölsz egy csomó pénzt, utána használod, aztán előbb-utóbb is kidobod, meg lecseréled. Tehát igazából a világon nagyon sok hobbi olyan, hogy pénzt ölünk bele, és utána az kvázi kidobott, ha más nem azért, mert meghalunk, az kész, és kidobtad a pénzed valamire, amitől nem lettél több. Mármint több lettél, mert szerintem én úgy érzem, hogy én azért több lettem azáltal, hogy belecsöppentem ebbe a világba, a videószerkesztéstől, vágástól kezdve a kreativitás nem volt nagyon mindig jellemző, vagy nem ennyire jellemző rám. Meg szerintem egy kicsit a szereplés is, stb. Tehát ez nekem ugyanúgy épít, pénzbe kerül persze, minden kerül pénzbe, tehát nincs tuti biztos befektetés ma a világban, hogy ha valamit befektetek, akkor ez megtérül. Jobb, mint hogyha minden este mondjuk elmennék piálni, nem mint hogyha innék, nem iszom alkoholt, és elvedelném nem tudom, havonta 50-60 ezer forintot. És akkor az is kidobott pénz. Van, aki elpiálja. Ja, nem, hát nagyon szívesen, mert amúgy érdekel, hogy te hogyan látnád most egy játék közben, ha nem akarod, le is írhatod tényleg, hogy szerinted mi... Nem, én értem, hogy nem feltétlenül támadni akar, csak... bélyegegyűjt például. Tehát nem feltétlenül... Nagyon szívesen, vagy ha Facebookon leírod, vagy az is jó, hogyha Facebookon megüzened, ha leírod valamikre de itt is leírhatod most a gondolataid, de most tényleg a játékra koncentrálok egy picit, mert azért most a többieket nyilván nem érdekli, meg majd a YouTube videót lehet, hogy meg kell vágni, vagy hát mindegy, nem vágom meg, de amit majd feltöltök. Írd le nyugodtan, tehát hogy
én sem ebben, tehát szögezzük azt le, hogy nem ebben képzelem én sem. Az, hogy meg most én milyen hobbira költöm a pénzem, nyilván, ha nem lenne, vagy ha a kenyerem múlna ezen, akkor nem költenék erre. De hál' Istennek megadta a jó Isten, hogy tudok erre költeni. Most csinálhatnék bármilyen más hobbit, és attól valószínűleg az ugyanúgy nem jutna el valószínűleg emberekhez. Én régen versenytáncoltam, oké, tök jó volt egy csomó jó eredményem, de egy bizonyos kör tudott róla, barátok, stb. Nem lettem világhírű táncos, pedig azért abban is öltem egy csomó pénzt, meg időt, de jól esett az alatt, az 5 év alatt, baromi sokat táncolni, kupákat gyűjteni, jó csajok közt lenni, sajnos nem jött össze egyikkel se semmi, mindegy, és ennyi. Erről szól egy hobbi, szerintem. Szia, RPX da Gudonna. Na, jó, én közben játszom, beszélhetünk erről, vagy valamennyi, vagy beszélhettek erről. Ennyi, tehát én ezt szeretném csak így tudatosítani, hogy nem ebből élek, meg nem is ebből tervezem a közeljövőben. Van rá pénzem, hál' Istennek, hogy nyilván azért nem veszek most félmilliós DSLR kamerát, mert arra nincs pénzem. Tehát azért azt gondolom, hogy amit lehet, azt a lehető legjobb árértékarányú cuccból hozom ki. Megtettem eddig, ezentúl is erre törekszem. Nyilván, ha lesz plusz forrás, akár a YouTube-tól, vagy bárhonnan máshonnan, mert mondjuk megúrik a nézettség, akkor persze, akkor az eszközök is változni fognak, illetve modernizálni fogok. Na, nem kell veszekedni, nézzétek a játékot, itt van most Danika is már. De már 4-en vagyunk, ez tök jó. Na, kissé értnek hangzó, nézzük, már nem tudom, hogy miről beszéltek. Én fél az apjától, igen, a Brown bírótól. Come on, you could trust me, Doc. Emmett, it's your future I'm looking out for, in more ways than one. What are you Jaj, köszi, Arpix da Gudondan. Kösz. If you insinuate I'm a scientist once more, I'll sue you for defamation of character. De mit kell csinálni? Na, most már megnézem, hogy nem tárgylista, hanem... Hopp, nem ezt akartam. Koncentráljuk arra, hogy hogyan tudom rávenni ezt az embert, hogy Emmett szóba sem áll vele, talán volna bennetek valami közös. Mondjuk lyuksógorok lennénk? Tehát, hogyha lehet, hogy az Ednát is megvolt már neki, az Ednát el kell kapjuk, és mikor azt hiszi, nem figyelsz. Na nézzük, hogy mit dünnyög magában, amikor... One-dimensional harmonic oscillator, then naturally H2A multiplied by the inversion of H has to come out less than expectation value of A, right? No. What am I missing here? Well, no. Valamit eloszt valamivel. No. Not possible. No. Nem úgy van, nem. Lehet, hogy mondta, hogy... Várjál már most. Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. Nem, ez nem lesz jó, tehát nem a rakét. About your... Valami közös, de hát valamit motyog a... Milyen tárgyaim vannak bazzeg? Klondike... Odaadja neki a jegyzetfüzetet? Nem, várjál. Na, nézzük, milyen javaslatok vannak. El kell olvasnom még egy. De nem mondom még egyszer, én sem ebből szeretnék megélni. Tehát nyilván, ha gondolom, akkor feltételezem, hogy nem egykorúak vagyunk, te fiatalabb vagy nálam, vagy lehet, hogy nem is dolgozol, csak úgy gyűjtött, tehát a zseppénzből valamivel gyűjtöttél.
Tehát kutya. Mi van a kutyával? Nem lehet, hogy nem... Hey, how you doing, Einie? Ja, nem. Hát elolvasok még egy segítséget, fogalmam sincs, hogy... Emet tudományos problémája, már hiszem, csak halandzsa, de van valaki, aki értelmezni tudja azt. Oh yeah. Ja, vissza kéne menni a dokihoz. Shit. Nem érdekel szemet, menj a csába. De igen, tehát most... Ja, hát, mert ő úgy gondolja, hogy nem... Tehát nyilván ő magából indul ki, ha jól értem. Tehát neki gyűjtenie kellett, stb. És ő számára nem érné meg. De hát én meg tudom, hogy ez így működik. Tehát, hogy ha nem fektetsz be, akkor nincs... Még az esélyed sem lesz meg arra, hogy esetleg befuss. Vagy nem az, hogy befuss, hanem hogy többen nézzék. Nem befutni akarok, még egyszer mondom. Örülnék neki, persze. Ez olyan, mintha nyernék egy táncversenyt, de nem azért kezdtem el táncolni sem, mert feltétlenül versenyeket akartam nyerni, hanem mert jó társaság volt, jó csajok voltak, meg szerettem a zenét, meg a latin táncokat, ennyi. Láttam a Ednasztik, megtaláltam egy jegyzetfüzetét. Well, I met your younger self. Great. And I gotta say, you're kind of uptight. What? You won't even talk to me. I find that hard to believe. Tell me what happened. Így van, ezt akartam még mondani, hogy ha már dolgozni fogsz, ezért akartam kitérni arra, hogy mennyi az életkorra. Ha dolgozni fogsz, akkor te is látni fogod azt, hogy ha érzed azt, vagy látod azt, hogy megteheted azt, és nem fogod vagy belegondolni, nagyon-nagyon ritkán fogsz abba belegondolni, hogy fú, vajon ez neked megéri, egyszerűen azt hiszed, hogy kell csinálnod, mert téged ez érdekel, és kész, és elkezded. És ha nem jön be, akkor nem jön be, meg nem hasztalan ez a gép, mert ha nem jön be a csatorna, mi történik? Eladom a világításokat maximum, vagy kidobom a fenében, nem voltak drágák. Van egy jó gépem, amin ugyanúgy tudok játszani, és pont amúgy is lenne egy számítógépem, meg amúgy is lenne egy íróasztalom, meg egy ozmopakitem, stb. Tehát igazából ezek pont olyan eszközök, amikre amúgy is lenne az embernek, ha nem is mindig, de szüksége van. Elég sokat dünnyög a fiatalabb énje. Why will I be muttering? I never mutter unless... the Hill Valley Expo! The Expo? Yes, the Expo! How could I have forgotten? In a few months, the younger me will put on a demonstration at the Hill Valley Exposition, my first public foray into the world of science. Everyone in town will be there, including a number of noted inventors who shaped my career. So, it was a big success? No, it was a miserable failure. But it was a spectacularly miserable failure, one which marked my transition from an amateur garage scientist into a professional seeker of truth. What does this expo have to do with you muttering all the time? When I was younger, I used to relieve stress by working on complex mathematical conundrums. No doubt my younger self is working on some impossible problem in an attempt to work off cerebral steam in the weeks before the exposition. What was I muttering about? I don't know. H to the something when the inverse is something else. I'm not so good at equations. Beszéljétek meg nyugodtan, örülök neki, hogy összehoztam embereket. Én nem tudok most csatlakozni Discordhoz, de leírhatjátok majd nekem Facebookon, hogy elküldetitek, de van elküldetitek az info@techbarat.hu-ra is, például, mert ez most már létezik ugye ez is. Hát be is írom nektek, hogy ha esetleg e-mailt szeretnétek küldeni. Info... Majd leírja, aztán majd, vagy hát ahogy gondoljátok. Most itt nem fog azért mindenki nyilván Discordra átmenni, meg TeamSpeak-re. Kíváncsiak vagyunk tény, de ha inkább levélbe küldöd el, vagy felelem itt is leírhatod nyugodtan. Én most figyelek a chatre, de azért ezt a témát most egy picit én így félre rakom, mert Dani meg szerintem tökre nézné, hogy mi történik. Nem tudok rájönni, hogy miről dünnyög, tehát meg kéne valahogy oldani. Blast! If only I could hear him myself.
Ó, tudom! Na mire Let's talk about gondoltok? your younger self's problems later. Bár csak hallaná, hogy mit Don't dünnyög. forget we're Na, on a bit of a hogyan deadline hallatja? here. Na, hogyan? És ehhez nem kell segítség. Na, hát Nestine-nak van 200-as IQ-ja, azért nekem már 170 egy nehány megvan. Most itt tudok így végigszaladni csak? Jó. Tehát azért ez nem semmi. Majd mindig escape-et nyomok. Ezt a diktafont fogom használni. Oh, think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Oh. How many newtons are required to maintain a constant mass if acceleration is reduced by the inverse? Nem, no. Na valaki kilépett, most vagy... lehet, hogy kiléptek a srácok. Pamuka és Stretchy. De akkor ketten kellett volna, hogy maradjatok, mindegy. Hárman még itt vagytok, örülök. Ja, várjál, hova megyek? Na figyelj! Psst, Doc! Morty, how goes the escape plan? Hát még egy kicsit játszom, de aztán szerintem itt mentés lesz lassan. Ezt nem fogom, tehát azért ez hosszú ez a rész, tehát oké, hogy 5 rész van, de azért egy rész nem 1 óra. Felvettem mit dünnyög. Doc, does this ring a bell? Oh, think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Good grief! Is that me? I sound so... Young? I was gonna say intense. I forgot how wound up I used to get. Yeah, but what are you muttering about? Oh, that's easy. It's Ivanov's conundrum. Just tell my younger self that H equals a Hamiltonian operator. Won't giving him the answer mess up the time stream? Only if it turns out that reality is actually nothing more than a holographic illusion created by the interplay of subatomic particles on a vast two-dimensional Mi van? membrane. So... It'll be fine. Hát te tudod. Hang in there, Doc. Not the best choice of words, Marty. Na most oda megyünk és megmondjuk, hogy ez a Hamilton, Lewis Hamilton változó. Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. Maybe H equals the Hamiltonian operator. What did you just say? I said maybe H equals the... Hamiltonian operator? Yeah! Great Scott! If H is the Hamiltonian, then H to the A multiplied by the inverse of H can only be the same as the expectation value for A. That's it! That's the solution to Ivanov's conundrum, the problem I've been wrestling with in my head all week! I'm sure you would have figured it out by yourself in a day or two. The way you figured out how to build that rocket-powered drill. Where did you learn so much about science? Ez az. Jules Verne, hát az Jules Verne. You know about my rocket-powered drill? Then there can only be one explanation. What? Apa. You're from the patent office. Yeah. I confess I didn't quite know what to expect when I sent the paperwork. But I Most azt never mondja, hogy szabad, ami... expected this. Welcome! I'm at your service. What can I do for you? Hát nagyon Can we nagy. see your rocket-powered drill? Of course, of course. Naturally, it's just a scale model, but it's nearly operational. I can show it to you, say, first thing in the morning. Hát nekem ma este kell. Nah, that's no good. I need to see a full-size model. That's fully operational. Tonight. Otherwise, we'll have to award the patent to a competing inventor, Dr. McCoy. It can't be done. I mean, it might be possible to construct a full-size working model in that time frame, but I haven't got the main ingredient for the fuel. I'll get it for you. What is it? 190 proof grain alcohol. 87 fokos gabona szerzés. Tudod milyen nehéz nem alkoholt szerezni. Especially now that someone's blown up the speakeasy. And besides, there's no way I can get off work until I've delivered the subpoena. Part of the investigation into the business affairs of Kid Tannen. Is it vitally important you see that rocket-powered drill today? Yes. Is it vitally important you deliver that subpoena today? Yes! Listen, I'll help you deliver it, and I'll see to it you get the alcohol you need. It'll help you get that drill finished by tonight. Deal? Deal. Here's the subpoena. I've got to subpoena my grandpa? It's Kid Tannen. Hey, I just saw him at the soup kitchen, yelling at Arthur McFly.
I'm not surprised. Arthur does the books for his business. What kind of business? That's what the DA is trying to find out. Let's go talk to him. No! Why not? Kid Tannen can tell us where Arthur's hiding. Yeah, well, he can also have us fitted for a Chicago overcoat. Hát beszéljünk Kittenennel, de most át kell adni a... Nem beszélek ezzel, hogy kéne most a nővel. Nem véletlenül került ide. Oh, hello, Mr. Corleone. Try not to draw any undue attention Még my nem way. Corleone-ként I'm on the mutatkoztam trail be, de of a hot new mindegy. scoop, as we in the newspaper business say. Did you finish the story you interviewed me for? About Carl Sagan? Yes, but those pig-headed editors at the paper rejected it. They said my story was slanted, and that I was glorifying a suspected arsonist, as if their stories aren't always glorifying the criminal vermin that run this town. This whole thing Ja makes me tényleg, so itt mad várj, I itt kell could menteni. spit. Though of course I never would. There's an ordinance against it, and it's so untidy. Mentés. De nem, szerintem ez automatikusan ment. Itt van egy automata mentés. Mert ez meg a betöltés. Ja, egy üres hely, aha. Ja, nem, ez a játék betöltés. Nem, ez automatikusan menti. Jó, ezt legalább nem kell elmenteni, király. Jó, nem beszélgetek most veled. Oh, where? Igen. Oda megyünk a TIFF, vagy GIF-hez. Ott vagy, figyelj. Na, hogy oda. Sorry, boss. Get out of Sorry, here. boss. Takarodjál innét. Huh? I'm sitting at a shoe shine booth. You walk up. Either you're here to shine my shoes, or you got a death wish. Which is it? I'm looking for a guy named Arthur McFly. He's my, sort of a relative. Well, he's my employee. He's very busy today. Isn't that Arthur McFly's hat you're holding? It was McFly's hat. Now, it's my Hogy peanut bowl. róstállam. Ezt kaphatnék is magyarót. Can I have some No. peanuts? Why not? I'm a magnanimous kind of guy. Go ahead, knock yourself out. Hey, kid! Yeah? What the hell is that? Hey! What did you do? Micsoda üldözési jelenet. Na ez meg kicsit ugye kezd hasonlítani a filmbeli. That hat, you lousy crook. Ajaj. Emmett! Nobody makes a monkey out of Kid Tannen. Ahogy került a villamos nélkül, mondjuk ez jó kérdés, de... Hát megint cipőt pucolni, bázzeg. Ja, hát ott az iroda, persze. Hát oda ment be. Where'd you learn how to move like that? Sandlot football. They used to call me the Streak. Get out! Na megvan a kalap. Hát akkor menjünk be ebbe a zukkocsmába. Szerintem hát ott volt. Ja nem, Einstein megszagoltatjuk a kalapot, és ő kiszagolja nekünk. Come on boy, come on boy. Na.
Gyere kis kutya. Hey, honey, come here for a sec, boy. Hey, boy, can you find the guy who belongs to this hat? Where's he going? Only one way to find out. Itt lakott a Strickland, nem? De. Deja vu. Beszarás. Itt van. Who is it? It's McFly! Shh, I know. Hát adjuk oda a kalapját. I'll give it back to him after I give him the subpoena. Ja, aha, jó, akkor I csöngessünk don't need to ki. push it again. Arthur's already there. Someone's playing tricks on me. Ó, ne. Akkor csöngetünk megint. Hát akkor simán beszélünk vele. What now? Hey, Arthur, can you come down a minute? Do I know you? We've got something for you. It's a subscription to the Accountant Weekly. It won't come out if he knows why we're really here. Oh, right. I'm not interested. And besides, the boss won't let me leave the room. Sorry. Some other time. De várj, ha beidézik, akkor lehet, hogy lecsukják, és akkor nem találkozik majd, vagy nem születik meg a gyereke, és akkor Márti... Hát... Szopó... Na, mi a segítség? Nézzük meg. Hozok ki. A város központba kell menned, és megszerezni onnan valamit. Hát a kalap. Hát nem úgy tűnik, hogy... Hát várjál, a városközpontból... What now? Mi van nálam? Mit ki... De a kalapot nem, de akkor mit? Adjuk oda a fiáról a... Arthur's already a little freaked out. I think showing him a picture of his yet-to-be-born son could turn him into a vegetable. It's me again. Please come down. Why? Fontos információ... Hát... Családtagok vagyunk. Mother's great nephew. You mean my second cousin? Yeah. Glad to know you, but I can't leave this building till the boss says so. He's given strict orders. Sorry. Some other time. Főnök utasítása. Nincs valami, de mi ez? Hát ez idézés, ez nem utasítás. Nincs más. Hát ezt próbáltam, igen. De várj, de nem azt írta Márti, vagy azt mondta, hogy hogy azt majd akkor akarja odaadni, hogyha már ha átvette az idézést. Adjuk oda az idézést. What do you think you're doing? I'm throwing the subpoena. You can't do that. You have to hand it to him. Bazd meg, nem áll. Hát kazett... I'll give it back to him after I give him the subpoena. Azt mondja, hogy vissza kell menni a
Na hova? De nem, vissza tudok menni. Nem, azt nem lehet, de lehet, hogy vissza kell mennem, mert ugye a főnökének az engedélyről beszélt. Mi van? Nincs csak. Visszajövök ide ebbe a... Soup Kitchen. Hát, ha itt van valami, ami... Hát, vagy a tiffel kell, vagy biff, vagy miatt tökömmel kell. Hey, cue ball. What? The truck just arrived with a fresh shipment of, soup. Soup? Well, this is the regular soup, and this is the special soup. Right. Special. Hey, what are you doing? I'm spicing up the soup. It's my secret recipe. Listen, this ain't the Savoy, and we ain't here to feed these bozos no fancy soup. The boss has got a business to rebuild, so knock off the goofing and mind your post. All right. Just try the soup. Well? I can see why you want to keep this a secret. Javaslat. Pontszerű levessorokban igen. Azt a... There's no way I'm gonna keep that door open without some help. Kérjük meg emettető. Huddle? Just listen up for a second. Emmett, I can't get into the door over there. Those tables are jamming it shut. The door? So your plan is to just waltz in there and take a barrel of alcohol? No, of course not. That would be stupid, right? I'll say. Still, I'd like to get that door open. I can't do anything from out here. Well, it's a simple matter of physics. A lever, some sort of stop. Let me see what I can come up with. Excuse me. Yeah, Could I have a bowl of soup? we're a soup kitchen. What do you think? What kind of soup is this? It tastes like...
Scrolle ribolita? I was gonna say week-old cabbage. Everyone's a critic. Look, all I got to work with is this 2-bit soup in a barrel and spice rack that hadn't been restocked since the Coolidge administration. What do you think I should do to perk this slop up? Let's see. Have you tried... paprika? Paprika? I just think it could use a little color. Color? És akkor most kéne az, hogy a... Odakop... Miss Strickland, come for some more soup? Come now, Mr. Donnelly. You know I wouldn't set one foot in this mockery of all that is good and decent if the poor of Hill Valley weren't so... Ki van, mert ott ki volt támasztva. Nem tudom, show of generosity. Was that a yes? Just give me the soup before I gag on the hypocrisy. I'll tell the boss you said hello. I'll just bet you will. Akkor már csak az Ednától kell elvenni. Edna picked up the barrel of hooch. Now all I have to do is to get it from her somehow. Csak mondjuk azt nem tudom még, hogy fogjuk kicsalogatni ezért. Menjünk oda ezért, ott van a Tiff. Hát ha neki kell valami engedélyt. Well, well, look who's back! They say rats always return to the scene of the sinking ship. Get 'em, Matches! Down from there, you son of a bitch! Right now! That's an order! Don't make me angry, Smucko! Get down here and I don't face think they're in the a talkative mood right now. You can't get away that easy. Kutya. Einstein! Help! Lay off! Get away from me, you crazy mutt! Go away, dog. We're busy here. Go on, scram. Hey! Where'd he go? You let him get away, idiot! Hát beszéljünk Ednával, ja. Na jó, de az a Pia. De azért hogy hív az idézést? Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Corleone. Try not to draw any undue attention my way. I'm on the trail of a hot new scoop, as we in the newspaper business say. What's the scoop? I've heard rumors that something shady is going on at the Sisters of Mercy soup kitchen. It's under new management, you know. And oh, we mustn't jump to any conclusions. Not till the facts are in. I hope to heaven it is just a rumor. That soup kitchen is the front line in the good fight. If it goes bad, what will happen to the Stay Sober Society? Not to mention all the charitable institutions that depend on me for soup deliveries. You make hot soup deliveries? It's one of my many small contributions to the good cause. Healthy bodies, Hát healthy kérjük, hogy mi souls, vigyük or ki. so one hopes. I pick up barrels of hot soup at the kitchen, and I deliver them hither and thither. Hill Valley Orphanage, the St. Francis Xavier Ranch for Unwanted Children, Foggy Mountain Home for the Incurably Insane, Shady Acres Rest Home. Oh, I can barely keep track of them all. It's a very big job.
No. Hey, I can help you deliver soup. I donate a lot of time to charities. Oh, which ones? The, buzzing. Mario Brothers. Ah, yes. The Italians do so many good works. If you'll just fix it so I can pick up the Mario barrels of soup. Brothers, nagyon Now jó. hold your horses, let's not get over eager. I drive the soup cycle in this town, and I'm not about to turn it over to an upstart. But if you're well connected with the local charitable institutions, Yeah? you can let me know when they're running low on soup. As a matter of fact, I do know a local charity that's running low on soup. Oh, who? The rest home. No, it's way past their bedtime. You asked me to tell you if one of the local charities is running low on soup. Does somebody need a visit from Hát my lehet, hogy soup rossz cycle? nyomon járok. Szia számítógép Tamás! The Hát, orphanage. hogy ilyen They've already későn? got all the soup they can handle. Hát akkor legyen, nézzük meg ezt. Nem tudom, ez You haven't micsoda? heard of the SSS? They do the most marvelous work, taking hopeless drunken bums and turning them into former hopeless drunken bums. I'm one of the founding members. And not to say that I was ever, well, you know. Anyway, we've always met in the cellar of the Sisters of Mercy soup kitchen, but for some reason the new managers don't want us down there, so we're stuck. We've got nowhere to meet. I know a place where the Nem Stay tudom, hol Sober találkozhat, Society de can mondjuk meet. azt, hogy tudjuk, hogy hol találkozhat. Where? Hol? I know an apartment that's empty, but you'd have to break in. The Stay Sober Society does not countenance breaking and entering. Jó, akkor az nem. I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh, where? Helyes, hát nekem se azért vagyok még itt, úgyhogy nem tudom, hogy mit kéne most itt nyomni. Elkezdtünk visszajövőben játékkal játszani, ez hát most már egy jó 2 órája szerintem tolom. Legyen a park. No, that's no good. Too many of the members sleep in the park. I'm sorry about the way Einstein lit into you back there. I don't know what got into him. Well, I hope you've learned to keep him under control. Yeah, Valahogy meg kéne I found szerezni someone a to keep izét, a distracted. hordót. Very good. Now let's see if you know your multiplication tables. I got a book. Back to the Future, the game, a visszajövőbe a játék. De most elakadtam egy kicsit. Lássuk be, talán sosem tudod rá, de valaki más, igen. Nice bike. Huffy? Huffy? I'm not huffy. I'm passionate. Passionate about justice, safety, law and order. Never mind. A Brown Residence-re nagyon szívesen. Nagyon jó játék, amúgy én nagyon nehezen szereztem meg, tehát hogyha esetleg érdekel, vagy szeretnéd letölteni, akkor így, hát vagy Facebookon, vagy az infókukat techbarat.hu-ra, és megpróbálom valahol föltenni, mert nagyon-nagyon nehezen. 5 részből áll amúgy, és ez még csak az első, úgyhogy... I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh, Szóval el tudom akkor küldeni. Hát a Brown rezidenciám. You mean Judge Brown's place? Yeah, I happen to be good friends with his son Emmett, and he's told me the judge would love to lend his place out for, you know, good causes like yours. Really? Why, that's the most generous, public-spirited offer I've received in a month of Sundays. Please tell your friend Emmett we accept. And the offer couldn't have come at a better moment. It's almost time for the meeting to begin. Megleveszállítmány kell. To tell you if one of the local charities is running low on soup. Does somebody need a visit from my soup cycle? The Stay Sober Society. That's right. They'll soon be gathering at the Brown estate, and we haven't provided refreshments. Ez az. I can't get over the generosity of your friend Emmett volunteering his father's house for our meeting.
Wait there! Michael! What in the name of Thomas Alva Edison do you think you're doing? Don't you get it? You need alcohol to run your drill, right? Those bootleggers at the soup kitchen won't let us get our hands on any of their hooch. But we can get Miss Strickland to pick it up for us and deliver it right to your door. No, out of the question. Why? I can't just let strangers invade my parents' house. What do we know about these people? They're sober. It says so right in the name. Well, okay, but Pop needs his peace and quiet at the end of the day. This meeting is sure to be too noisy for him. They'll be quiet. Csendben lesznek, így van. Oh yes! I play my tambourine very softly. Ó, bazd meg, csörgülök, menj. Yes, but what? But it's still impossible. Mi? Think of the Stay Sober Society. What'll happen to them? They can all fall off the wagon for all I care. I promised Miss Strickland. It means so much to her. The answer is still no. Okay, forget the whole thing. We don't have to test your rocket-powered drill tonight. We don't? No. I'll take the train back to Washington and I'll tell the folks at the office to give the patent to Dr. McCoy. Wait! You will instruct the members of the society to wipe their feet before they come inside. Then you are Emmett Brown. I thought as much. You have such a righteous face. Edna Strickland, I don't know how to thank you for your generosity. Pleased to meet you. The feeling is mutual. Hát, így hajnal egyfelé már igazából nem nagyon tudok kommentálni, és ez már a harmadik játék, amivel most zsinórban játszom, úgyhogy... Nem tudom, milyen arckifejezést kéne most még így vágnom hozzá, de amúgy érdekel, mert nem, tehát kíváncsi vagyok, hogy még most valameddig el akarok benne jutni, és utána nekem mára ennyi volt, azért én fáradt vagyok, tehát hogy én mondjuk, igen, neked nincs kedved aludni, én meg most még egy kicsit ez nem fedem meg itt kiabálása. Ó, basszus, mert az kiabálta, hogy gyere le. Hey! Hey! A fenébe, tényleg. Ott volt egy ceruza a földön. Ez mit keresett? Only making it worse? What do you think you're doing up there, you scrawny little runt? Get down here right now! Yes! Na, küld el a csába. Look out, boss! It's that crazy mud again. Ajaj, kicsit elcsúszott a hang szerint. You lost him again! Jó, akkor menjünk vissza. Hogy volt? Mutassuk meg Einsteinnek a kalapot megint. This hat belongs to my grandfather. Jó, de ő merre volt? Ja, erre kellett menni. Oppá, tudom. A bőri előtt. Igen, most nem foglalkozunk veled, Doki. Na, ez az. Becsöngetünk, és lejátszunk neki a felvételt, és ki fog jönni. Odaadjuk az idézést, és elbasszuk a jövőnket, hiszen akkor nem fog találkozni majd az a nagyapja valakivel, mert sitre kerül.
De nem baj, mert azt is helyrehozzuk nyilván. Kid! Right away, boss! Where's Kid? Where's Kid? Adjuk neki oda. Arthur McFly? Yeah? Got something for you. Thanks. A subpoena? Ordering you to appear in court and provide evidence in the investigation into... Kid Tannen? Take it back! You can't get rid of it, Mr. McFly. Once you've been served, it's your duty to report to the court at the earliest possible time. Failure to do so could lead to a warrant for your arrest. Arrest! But Kid'll kill me. Stupid Artie. Holy cats, what am I gonna do? I suggest you avail yourself to the protection of the court. Oh gosh, oh gosh. Yes, ez az. Na, a kalapot végül nem adtuk neki oda, mindegy. Van egy kalapunk. Well, we've served the subpoena and gotten a barrel of booze delivered to your house. Looks like we're off to your lab to build your rocket drill. You do have a lab, Szerintem right? itt lesz az ideje majd most menteni egyet, és elmegyünk a laborba, és innen fogjuk majd folytatni. Igen, hát ugye úgy kezdődik, ahogy maga a film is utal rá. Érdemes. Meg szerintem tök jó sztori van, mondjuk az 5., tehát ugye 5 részből áll, és ezek eléggé hosszúak részenként. De már így, hát már így a 3., 4. azt hiszem az... Igen, hallottam arról, az nem... If all goes according to plan, we'll soon be in possession of the most powerful rocket fuel known to man. That's great. Szóval It's very simple. kicsit már túl volt talán ragozva egy a vége felé, mert régen játszottam ezzel, pár éve. De amúgy tök jó, tehát tényleg ilyen gondolkodni kell, lehet segítséget is kérni, ahogy kértem is, mert azért most már nem fog az agyam annyira. Cool. Oh, hot! Extremely hot! The temperature of the reaction must be kept at a steady temperature of 623 degrees Kelvin by carefully pumping these bellows. Any questions? Emmett? Why is there a brace of drunkards gathering on our lawn? Sweet fancy Moses, it's my father! So, he doesn't know I'm engaging in acts of scientific exploration in here. He thinks this is where I go to pour through my law books. Oh. You tend to the reaction. I'll try to get rid of him. Tend to the... what? Can't we just start over after he's gone? It's too late. The reaction's already started. Don't worry. I'll try to help you out where I can. But... coming, father! Jó, most ezt még végigcsinálom. Don't you father me, child. What do you call a room full of lawyers trapped in a burning building? A good start! You know what calls. Maybe I should just get struck by lightning. Villám. Villám. Akkor ezt kell megtekerni. Igen. Eszik, akkor oda kell menni azokhoz a baktérium genyókhoz. Igen. Excellent. Now twist the valve there. Great. We're about a quarter of the way home. Emmett, get back here! You're going to find out. You know who invented fire, Pop? I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. Hey, you have children and you're not... Is it my fault if I don't get a spark out of laws and statutes? Ja, hát akkor ezt kell ismételgetni, hát akkor tudom már, nem kell komondogatni. Tűz, áram és a baktérium.
something I'm not. Nyomás. This may come as a shock to you, Pop, but not everyone wants to be a lawyer. Igen, ez nyomás csökkentése. This isn't food for thought, Pop. It's gruel. You're going to find out that when you get older. Listen to the words I'm emphasizing. Don't you turn your back on me. De mi? This may come as a shock to you, Pop, but not everyone wants to be a lawyer. Megráz. Ó, valamit elrontottam, de hát azt csináltam, amit jó, megráz, igen. You don't get to control my life just because you fed and Enni for adta. 17 Jó, years. oké, akkor egetetjük a baktériumokat. Igen. Stop getting so hot under the collar, Forrónak Pop. elsett, akkor az a tűz. Why don't you go feed the ducks, Father? Megetetni. Hát akkor megint megetetjük a izét. Don't you have a release valve on your mouth somewhere? Kiereszthesd. Igen. Halfway there. Fele... Ó, ne basz már. Fele... Keep up the good work. Bazd meg. Maybe I should just get struck by lightning. Villám. Would that make you happy? Jó. Figyeljünk, figyeljünk. Flame Tűz inside lobog me bennem. cannot be quelled by your legalistic gobbledygook, Father. Father, why don't you ever listen to me? You have no idea what kind of pressure I'm under. Pressure? You're a child. You don't know anything about pressure. Law? What use has a microorganism for law? Your ancestors are spinning in their graves right now. You got... The hotter you get, the more I know. Feltüzel. Na. Gyerünk már. Jó. If it weren't for scientists, men like you would still be divining the future with sheep's bladders and goat gizzards. Someday, Hát szerintem ez lesz a fújás. As you do. Emmett, who are you talking to in there? No one, Father. Az nem áll. Law may be your burning Lángoló, passion, jó. Father, but it is not Jó, mine. akkor nem. A fújás az nem. Na mindegy. This argument around to my failings someday. By Galileo's rotations, do you ever listen to yourself? What will it take to light a fire under your unappreciative hindquarters? Do you really want to vent our dirty laundry? Ereszt ki. De... Bazd meg, most akartam kiereszteni. Just pay attention to what I say. Figyelek, bazd meg, menjél vissza. Na. Why are you always bellowing at Fújsz. me? De mit kell fújni? Akkor ezt. Igen. I strongly object to the current of this conversation, Father. Don't burn your bridges. Áramló, áramló, áramló. Ja, áramló. Lawyers are nothing but a bunch of hot air. There, I said it. Can't Forró you fejű see vagyok. this is eating me up inside? Your mother and I are shocked at your behavior, young man. Someday, you guys... Do I get a turn to talk, or is Fordulhatna this ugye going to be another beszélgetés. monologue? Why do you keep bellowing like that? How many times do I have to prove myself to you before I can shake your overbearing criticisms? Some wrongs have been officers of the court Igen. since God's heavenly spark first gave rise to man, Emmett. Mr. Emmett! De nem mondtál, bazd meg I thought you were a scientist. Emmett! Igen, azt csinálom, arra figyelek. Tudom. Why are you always bellowing Fújsz at me? rám. Pressure! Child, you don't know anything about pressure. Put your head. Someday. Lawyers are Azt nothing but jönnek, overblown leereszthetnének. bags of gas. Igen. Law? What use has a Mikroorganizmus, microorganism for mikroorganizmus, law? igen. Is it my
my fault if I don't get a spark out of Villanyoznak, all menj a these villanyhoz. statues? Don't burn your bridges so cavalierly, my son. Someday, You know who invented fire, Pop? Tüzet. I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. Damn it, you got... I'm not just another one of your staffers who spins around you like a top. Spin. Hát forgatni azt, spin. Ez az... Almost there. Nem, bodoz, mi az, hogy almost. Ez meg. Coming, father! Why won't you release me from your unattainable expectations? Stop being such a crank! Húzd fel magad. Eating you, father, but I wish you would go on a diet. Bassza meg. Jó, nem, menjél vissza. Can't you see this is eating Emészt. up inside? Igen. If it weren't for scientists, men like you would still be divining the future with sheep's bladders. Felfújt. Igen. Szarúban fordítva ez a magyar izé, bassza meg. Jó, oké, próbálok az angolra figyelni, mert így nem lesz jó. Az angolnak más értelme van. Na. I get a turn to talk, or is this going to be another monologue? Turn. Lawyers are nothing but a bunch of hot air. There, I said it. Why should I honor your wishes? You treat me like common bacteria. You really want to vent our dirty laundry in public like this? Maybe I could just get struck by lightning. Would that make you happy? Stop getting so hot under the collar, Pop. Why Galileo's rotations? Do you ever listen to yourself? Rotations. Lawyers are nothing but overblown bags of gas. Stop being such a crank, pressuring me to be something I'm not. Why don't you go feed the ducks, Father? You are going to learn, boy. You learn. I'm afraid we'll have to take this up later, Pop. My soup's about to boil over. What? This isn't over, young man. Whew. Are you okay? You and your dad sounded... It was an argument we should have had a long time ago. We... No! Oh. What? Eureka! Now all we gotta do is fuel up the old rocket power drill and you and I can take it and go. But don't you want to test it first? No time. The last train for DC leaves in just a few minutes. All right. You've got to get this baby. Akkor lehet, hogy vége is lesz a játéknak. Na várj, akkor lehet, hogy már végigjátszuk. Mit szóltok hozzá? Most, hogyha elvihetjük a... Bár nem biztos, hogy olyan egyszerű lesz, hogy elvigyük. Mi volt a kérdés? Oh, in about, I'd say... I can't. Huh? Emmett, I'm not from the patent office. I don't understand. I lied to you, but I didn't want to. It was the only way I can get you to trust me. See, there's somebody who's in big trouble. Someone very important to me, to both of us. I can't tell you who, but I need to save him tonight, and I need your invention to do it. Ó, bassza meg, szegény. I'll get it back to you, I promise. And, Emmett, you're gonna be a great inventor. Hát most így lehet, hogy nem lesz feltaláló. Wait! Keep the throttle at about 8. Okay, Doc, I got the drill. Now let's get you out of here.
on, start. Mr. Corleone! You're too late! Too late. The doc's not supposed to be. Doc! They're moving him to another facility for safekeeping! Oh, I better go get a quote from the police chief. Ó, nem már, bazzeg. Átviszik egy másik. Paddy wagon intercepted. Suspect slain. And they're still after him. How am I gonna rescue him now? Hát visszamegyünk a kocsihoz, azt At least the rocket part A came out of picára us in one piece. ráteszem! Ráteszem a biciklire, bazzeg! Persze, ez így működik végül is, fölrakom gumipókkal, aztán megvan a rakétahajtású bicaj. Fasza. Olyan, mint a DeLoreannek a hátulja. Kurva jó. Alright, I'm coming, Doc. Hát föltalálta végig is az elektromos kerékpárnak az elődjét, tehát nem kell nem kell tekkerni, hanem csak megy. You're still in danger, Doc. I've gotta get you out of here. What's that? I said you're still in danger. Jó, csönd már. Never mind. Get me out of here and we'll talk later. Hogy tudom csinálni? Hát jobbra, menjünk jobbra. Na, szevasz, szia, Romuka. Most éppen kiszabadítjuk a dokit. Itt biztos lesz valami... Jó, nem dumálunk. Mit fogok várni? Igen, azt hát tudjuk, mert hát ugye eltelt egy óra. Na, visszamegyünk hátra. De és mondjuk lebasszuk a izét, azt a kerék kulccsal a... Menjünk akkor balra? Hát nem probléma. Ferébb. Jaj, azt kell izé leszedni. Igen. Pótkerék. Pak. De most miért kellett... Miért volt ez jó nekem? Ja, a lisztrácsa. Ezzel tudok... Erre mit tudok azzal csinálni? Adjam oda elemetnek? Jó, akkor... Jaj, menj oda, jó. Jó. Köszönöm szépen, Stressik, köszi, hogy itt voltál, meg hogy beszélgettetek, meg remélem azért nem volt semmi vita vagy ilyesmi. Ja, hogy a Tiff vezeti a izét. Azt a... Beakasztani. Milyen kulcsok? Ja, ott vannak a kulcsok. Várjál, akkor nem, akkor másik oldalra kell menni. De miért kell vajon a dísztárcsa?
Jobbra, jó. Kid Tannen's driving the truck. Tannen? That explains a lot. Ez minden megmagyar. Na jó, hát... Ne pofázz... Na jó, talán tud valami tanácsot adni. There's a key, but it's probably... Hát igen, erről van, azt láttam. Jó. I'll be back. Köszi Pamuka, köszi, hogy itt voltál, meg hogy felvetetted az ötletedet, vagy hát megosztottad a gondolataidat. Aztán remélem, hogy jössz még, és találkozunk. Mostában lesz még játék, az biztos. Ezzel tudja, hogy fogunk játszani, de ugye van a jó kis retro Red Alert is. Na, hát mit be kell baszni a dísztárcsával? Baszom. I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Keys. The window's shut tight. Arra rájöttem, nem mondod, hogy arra van szükségem. Nem érted a kós? Valamit... Mit tudnék? Bazd meg. Antenna. Most valahogy rá kéne venni, hogy... De nincs már meg a kerék kulcs. Nincs meg... Na, menjél. Valamit itt kell szerintem, de nem tudom milyen szart. Hát próbáljuk meg az antennával. Hát ha átér. De átér, ez az! Nem. Fenébe. Basszuk pofán a izét. Itt dísztárcsa van. Nincsen kerék kulcs. Nincs itt. Mihez kell a dísztárcsa, bázzeg? Vágjuk hozzá a fejéhez, vagy nem? I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Igen. Még ki az útra, figyelj. Aha. I need a distraction. Leave it to me! Hey, driver! You're driving too fast! Watch how you take those turns! What are you trying to do? Kill me? Not quick enough. I object to your tone of voice, and I find this seat distinctly uncomfortable. Ered ne, bosszakudjon meg. I can sit on. Hey, I'm talking to you, driver. Don't ignore me. You! Thanks, Doc. I guess that's why they call you the street. How did you know that? I have my sources. Na, most se kinyitjuk és vége van a... Stand back, Doc. Marty! Basszag. Ja, ez kell a dísztárcsa. Eat lead, Sagan! Ow! Son of a bitch! Jó, hát ez így elég egyértelmű. Szétlőjük a láncokat, és pak! Mászunk fel a dokin.
És ott van trágya. Na magát? Nem látom. Na, E.T. haza. Srácok, lehet, hogy végeztünk is. Igaz, hogy 2,5 óra. Are you okay? I'm fine. But I wonder what sorts of bizarre repercussions my younger self's invention of a flying bicycle will have on the timeline. Did you know that would happen? I had a suspicion. I never could keep those rockets from exploding. So, what do we do now? Now we get back to 1986 before our interactions with the past inevitably cascade into a calamitous future. Where'd you leave Einstein? Doc? He's not in the pound, is he? No, but I think we've got bigger problems right now. Great Scott! Bazzeg. Hát valószínű itt az lesz azt gyanítom, majd ez lehet, hogy most lesz előzetes talán. Igen. Akkor nézzük meg. What's happening? I don't know. We'll have to be careful not to run into ourselves. Hey, fellas. All right, McFly. Let's go see the boss. History says Tanner will be arrested by a rookie cop by the name of Danny Parker. I fear that nothing will save Hill Valley from descending into the fires of chaos and corruption. Nothing is over until Kid Cannon says it's over. Kezden ja, akkor ez 2010-es játék volt. Igen. Hát ilyen is ritkán volt, hogy igazából egy játékot végigtolunk, de mondjuk ez nem... köszönöm, még itt vagy Pamuka? Szóval ilyen is ritkán volt, bár azért ritkán nem játszottam eddig olyan játékkal, ami több részből áll össze, úgyhogy lehet, hogy úgy fogom csinálni, hogy egy kis Red Alert után szerintem, hogyha egy ilyen 2 óra alatt megvan a dolog, az még belefér. Úgyhogy meg most már belejöttem egy kicsit, úgyhogy tudom, hogy mit kell csinálni majd. Meg hát a következőt azt mondjuk nem időzítem így, hogy tehát azt kicsit korábban kezdjük, és akkor lehet, hogy gyorsabban fog menni, meg jobban fog vágni az eszem, vagy az agyam, vagy nem tudom. Na mindegy. Hát ez volt igen, mindenképpen érdekes is volt. Szerintem tök jó. Én eleve már csak azért is, mert a filmet imádom. Tehát, hogy jó volt így nosztalgiának. Meg tök jó a sztori, mert most ugye, tehát ahogy a filmben is ugye mindig nem ért véget az első rész, mert mindig jött valami csavar, hogy valamit okoztak, és arra lesz építve a második rész. Ugyanez volt most is, tehát, hogy a másodikból kiderül, hogy miért kezd el Marty haldoklani. Sejtjük, hogy valószínű az, hogy az Arthur McFly ugye átvette az idézést, tehát az apjának az apja, tehát az ő nagyapja átvette az idézést, és ott valami történhetett, úgyhogy ez majd kiderül a következő részből, az megvan nekem, azt szépen ugyanúgy föltelepítem, és hát most ugye holnap mi van? Szenteste van, 25-26 utána, tehát nem ígérem, sőt valószínűleg nem lesz most a következő 3 napban élőjáték, bocsánat, de szerintem 27-én, tehát az milyen nap most? Pénteken, tehát egy pénteki napon, szerintem pénteken lesz. Úgyhogy, és megpróbálom akkor is ilyen este 8 környékén, de figyeljétek a Facebookot, Facebook oldalunkra ki fogom időben tenni, hogy mikor lesz pontosan játék. Szóval volt ma Forma 1, befejeztük, világbajnokok lettünk Fettellel, aztán kis Red Alert, és most pedig ez a Back to the Future game, ami szerintem baromi jó, nem a grafika a lényeg, hanem a sztori, és hát kíváncsian várom, hogy mi lesz majd a következő. Ígérem, nem fogok belenézni, tehát most láttátok, hogy azért volt már, amikor elindítottam, akkor már folytatás volt, tehát egy kicsit elkezdtem vele játszani, a következőt nem rakom föl, illetve fölrakom, de nem kezdek el vele játszani, úgyhogy tök meglepetés lesz minden. És ha már meglepetés, micsoda frappáns átvezetés, ugye beszéltem róla a Red Alertnél, hogy, és egy kicsit akkor egy Pamukának a sztoriához is kanyarodhatunk, hogy ráfordítás, stb. Nyilván ez is ráfordítás lesz, úgyhogy lehet, hogy Pamukának nem fog tetszeni ez a dolog, vagy nem tudom, hogy milyen reakciót fog kiváltani, de ugye
Szó volt arról az előző videóban, illetve az előző játéknál, hogy elkészült a techbarat.hu, illetve még nem készült, tehát már a domén megvan, tárhely is, és dolgozunk azon, hogy minél hamarabb legyen egy dizájnja, meg egy jó kis tartalom, és olyan legyen, amilyennek én megálmodtam, úgyhogy hamarosan ez jönni fog, de e-mail cím már mondjuk él, tehát az info@techbarat.hu-ra tudtok írni, ha bármi kérdés, óhaj van. Egyrészt, és a másik meglepetés, amit meg erre a videóra ígértem, az pedig az, hogy elkészült az első figura is, tehát egy ilyen kabala figura tulajdonképpen, és ez a kabala figura, most éppen nem tudom itt bemutatni, pedig készülnöm kellett volna, de majd egy külön videót erről szerintem csinálni fogok, vagy a következő live-nál erre készülni fogok. Ez a kabala figura egy nagyon jópofa kis emberke, TechBarat, tehát szóban ugye benne van ez egy szóösszetétel, a köze van a techhez, illetve egy barát, tehát mint egy szerzetes, és egy nagyon mókás kis szerzetes, aki mindenféle ilyen kütyüvel szórakozik, rohangál, ügyetlenkedik majd, és lesznek különböző, tehát többféle verzióban lesz, nem lövöm még le a poént, és ezeket a figurákat, ezeket meg tudjátok majd rendelni a már működő, illetve létező techbarat.hu-ról, ahol még ugye nem létezik a tartalom, illetve nincs fönt. Lesz majd webshop is hamarosan, és ezeket a különböző vicces ilyen figurákat, vagy hát ennek a figurának a vicces szituációit, azt bármire, pólóra, bögrére, tevére, Forma 1-es autóra, amire akarjátok, rá lehet nyomtattatni, vagy applikálni, és akár ajándéktárnak, akár saját használatra lehet saját techbarátos cuccokat, még hűtőmágnest is, de sorolhatnám, na mindegy. Úgyhogy ez a másik meglepetés, szóval haladunk előre, és akár 850 feliratkozó, akár nem tudom, 20 000, mindenképpen csinálni fogom, és elérhető lesz. Ebből is látják az emberek majd talán, hogy igenis komolyan veszem a dolgot, és talán majd a leendő gyártók, vagy együttműködők, akik majd segítenek nekünk a minőségi tartalmaknak a bemutatásában, és ellátnak minket különböző ismert neves termékekkel, amire meg majd sokan kattintanak. Jó kis clickbait persze. Ebből látni fogják, hogy nem mellé beszéltem, és még egy év után is igenis vannak terveim, és lesznek is tervek. No, hát Pamuka még meggondolja, nem szükséges, illetve nem kötelező, ettől még ugyanúgy szívesen látunk majd itt a streamen is, meg nézd a videókat is, meg ha még nem iratkoztál fel, akkor iratkozz is föl. Persze, ha tetszik, ha nem, akkor is, mert akkor is legalább egyet többen vagyunk. Na, szóval, akkor van is, hogy megrendelünk, akkor Dániel már biztos fog venni, ő majd valamilyen dildót, na jó nem. Szóval ez a két meglepetés mára, illetve ez ilyen szülinapi, karácsonyi cucc így egyben, tehát weboldal, és persze lesz mindenféle. Dolgozunk rajta, először a weboldal legyen meg, illetve addigra a többi ilyen kis karakter is elkészül, és akkor lehet választani, hogy milyen típusú legyen. Nagyon vicces lesz. Egy nagyon kedves ismerősöm, Anna dolgozik, egy nagyon ügyes és amúgy kedves volt kolléganőm, aki grafikus lett, és ő dolgozik rajta, majd neki is csinálunk jó kis reklámot, úgyhogy ez majd mindent a maga idejében. Szóval ez volt a meglepés, ez volt a játék, a Back to the Future The Game. Ja, köszi. Akkor nem mondtam semmit. Na, akkor majd rendeljél egy kis cuccot is, nem lesz drága, sőt lesznek szerintem kedvezmények is. Nyilván ez most még minden a jövő, de alakulni fognak a dolgok, úgyhogy előre tekintünk. No, ha már labdarúgókat idéztem, akkor ezt ismét ide tudom vágni, hogy előre nézünk, nem foglalkozunk a hosszú távú jövővel, a következő meccsre koncentrálunk. Na, még egyszer köszi mindenkinek a figyelmet, Daninak is, Árpinak, ha még itt van, Pamukának, Számítógép Tamásnak, de itt volt Stretchy is, meg talán még beköszönt egy rövid időre, volt itt még valaki, mint hogy egy rövid időre beköszönt volna, de mindegy. Szóval nektek, mert ti azért nagyon sokáig itt voltatok, most itt nem találom meg, lehet, hogy már nincsen. Na mindegy. Szóval köszi nektek, szerintem 27-én, tehát pénteket bevéshezitek a naptárba, mert este 8 környékén lesz folytatása ennek a játéknak, és egy kis redalertezés is természetesen, hogy legyen egy kis retro. Köszönöm a figyelmet, még egy kis zenét fogtok hallgatni, az outrót. Amúgy itt is megjelenik majd ez a figura később ilyen kis animáció formában is, úgyhogy nagyon menő lesz. Jó éjszakát nektek, és hát boldogságos, nyugodalmas, kellemes ünnepeket, boldog karácsonyt, új évet még nem, mert úgyis addig találkozunk. Jó éjszakát,
Minden jót nektek, sziasztok!